Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. Hol a botom? Szávasz már, elláttad az a fogaim. Te gyógyszered vagy az enyém. Elláttad a fogaim. Istenem! Azt hiszem, bekakéltem. Jaj, belőlem is csorog valami. 6 óra múlt 16 perce, jó reggelt kívánom mindenkinek, hogy ezt miért csináltuk, egyébként nem tudom, de a lényeg, hát, hogy mi hol szórakoztunk. Elmondjuk, hogy miért csináltuk, miért? Jó reggelt kívánok mindenkinek, hát hullunk, jobbra, balra. Nagyon hullunk, de legyek. Elképesztő a lemorzsolódás a csapatban, gyakorlatilag a második tag dőlt ki a Morning Show stabil bázisából, Ferenc személyében, aki most otthon boldogítja, melegíti a küblit a család többi tagjának. Lesz a száll a fajanszról. Nem, szegénynek már rágyógyult a popsia a porcelára. Hát igen, elkapott valamit. Bizonyám, igen, Lacin indult, ugye, és hát most már Feri van sorom. Ennyi, én mondtam egyébként a Ferinek, hogy ne dugja át a nyelvét. Igen. De nem hallgatott. Megtette, úgyhogy Feri lerobbant, úgyhogy ma nincsen. Beteg. Állítólag hány, meg rosszul van. Így meg van. Minden más csinál, nem részletezni. Ne, SMS-t küldött, hál' Istennek, nem MMS-t. Én kértem tőle bizonyítékot. Igen. Feri, mondom, csak MMS. Nincs ilyen, hogy nincs, hogy megírod, MMS. Aztán szóval elküldte. Hihető embernek ismerünk, de... Én visszaküldtem. Ez megnéztem, nem, és visszaküldtem. Ez nem lehet. Ez a Krakatau vulkának a kitörés, amit te küldtél. Ez nem te vagy. Hol vagy te ott a halom alatt? Úgyhogy úgy, jobbulást kívánunk neki, ti is kívántok mindenképpen. Neki, menjetek fel a Facebook oldalára, és ott küldjetek neki üzeneteket. Jó, és én nyugodtan lehet tanácsokkal ellátni szerintem, hogy az mi... nagy, azt úgy szereti az ember, amikor beteg minden. Igen? Hatféle ember, nyolcféle dolgot tanácsol. Szerintem tudom, hogy mi a helyzet, én ott legjobban, én azt gondolom, hogy neked a széntablettát ajánlom a nagy mennyiségben. Ez nem én, az a jó, hogy kijön, aminek ki kell. Be, így van. Csak hát most beveszel szenet, akkor bennmarad. Hát meg a Ferinek, hogy nem kevés kell, hát miatt egy-két már lezárt dorogi széntárnát ki kell nyitni. Konkrétan a Feri megeszik 3 bányát, akkor talán megfogja. Hát egy értebben, ha kitolnak egy 3-4 csillét, érted, azt a reggeli kávé mellé csúszik. Azt felszívja az órába. egyet csap a hatalmas öklével, aztán érted. És összeomlik a hegy, aztán felzabálja a morzsák. Felszívja két kéménye. Még több szenet. Az óriás egyszer beindul. Szállát, mert izé porrázzuk minden. Szegény. Ja, igen. Reméljük már jobban lesz a hét további felére, de ami a legfontosabb az az... Beteg, ne jöjjön. Addig semmiképpen. Semmi, itt betegségtilalom van. A legfontosabb az az, hogy jövő héten a kitelepülésünkön mindannyian ott legyünk. Tehát inkább most jöjjön ki ezen a héten, és aztán a következő héten kicsit beesett szemekkel, picit verítékező homlokkal, fehér arcbőrrel, halott sápadtan üldögéljünk ott a hárman a mikrofonok csak mellett. Csak legyünk. Debrecenben csak legyünk. De akkor miért nem jön be holnap, fertőz meg téged, te esel át ezen csütörtökön, jössz be pénteken, fertőzöl meg engem, én átesem hétvégén, és hétfőn találkozunk Debrecenben a Csapó és a Dósa Nádor tér torkolatánál. Hm? De miért nem csinálják? Mi van, ha pénteken jön be, és akkor fertőzünk? De mi van akkor, ha most berakjuk 30-szor egymás után a Hello Idegen című Kasszatibi számot, és átmegyünk most a Ferihez, és gyorsan elkapjuk. Igen. Gyorsan hempergünk vele egyet. Szétpuszíjuk, szétcsokoljuk. Lerobbanunk holnap utára ketten, Feri letolja egyedül, viszont hétfőre kiegészülünk. Ennyi. Mert hogy holnap már lehet, hogy jön a Laci, ha még ezt nem heverte ki, megfertőz minket, megfertőzöl engem, majd megfertőzlek téged. Hétfőn pedig indul az országjára turnénk. Nem lenne jó. Laci azt hiszi, hogy egészséges, de nem veszi észre a cipője sarkára ragadt hosszú papírcsíkot, és azt behozza maga után. Na mindegy, hát sokszor fogok kezet most. De most mi van? Itt van megint egy ilyen hasmenős, hányos vírus? Mert mindig a Benin látjuk először sajnos szegénykém, de most ő nem tök jól van, nem szeret ezt semmit, én az óvodában nem hallom, hogy lenne valami, ez most a felnőttek között. Kaszál a rota. Igen, a felnőttek között valami, vagy Laci, vagy nálunk itt az épületen belül kitört az ebola, vagy megjelent a motaba, vagy mi van? Nem lehet, hogy csak Laci és Feri ki akartak menni végre egy kicsit andalogni az üres a hajógyári szigetre, vagy és valók kéz a kézbe beleszaladtak a naplementébe? Igen, vagy amit annak láttak, de valójában egy reflektor volt.
Jó, hát... Nagyot koppantok és elhallgattak. Hát nem tudom. Ez egy verzió, hogy neki most ez a baja. Igen. Lehet, hogy csak egyrészt bekopiszta a Laci SMS-ét, ugye? Mert a Laci ugyanezt írte két napja. Tehát máshol kijelöl, beilleszt, küld. Továbbít. Olyan szinten itta le magát tegnap este, hogy nem bír magához térni, ez is lehet. Nem kéne annyi mosatlan gyümölcs lehet fogyasztania, nem? Igen. Lehet gyümölcs napja volt tegnap? Szélvázott? Lehet, hogy rossz. Nem, egyébként Feri nagyon ritkán beteg. Tehát... Így van. De hál' is egyébként mindhárman. Tényleg, betegség szempontjából keveset szoktunk hiányozni. Tehát mi nem vagyunk hamu betegek, nem, ugye? Egyáltalán. Soha senki úgy nem lógott, hogy ilyen, jaj, hát most küldök egy SMS-t, hamu beteg vagyok. Még ha félig meddig meg is halunk, akkor is inkább bejövünk. Tehát ha már Feri otthon maradott, ott már nagyobb a baj. Tudjuk mi a dolgunk, tudjuk hol a helyünk. Feri bajánál már csak a csatornázóknak lesz majd nagyobb baj. A 13. kerület dúlás elállítás. Akcióba kell majd lépni. Bizonyám, és ha rossz hír az alatt a lakóknak, hogy ugye fönt van. Ti meg lent. Értsd, és minden lefele megy. Mi van, nem indult az alfája? Csak nem meri már ezt így nekünk nem megmondani. És hát azt mondta, hogy beteg beült, és nem merte már betolni, idehozni, téleren betaxizni, inkább nem jött. Én úgy tudom, hogy ez egy évről évre, sőt hétről hétre, napról napra felmerül a probléma, emiatt ő még nem késett, hiszen ezt mindig belekalkolálja, ezért kell hajnali kettőkor. Igen, fél négykor lemegy, ráindít az alfára, ha indul visszafekszik, ha nem, akkor fél hatig megoldja, és utána 3-4-6-ra itt van. Nem csak kérdezem tényleg, hát most nem lehet, hogy valami alfa gond van? Hm? Hát... hogy már után gyártott alkatrésre kapott hozzá. Már nincs. Már a kínaiak is azt mondták, hogy ezt nem. Tehát ezt már mi sem csináljuk. Na hát nem hiszem. Nem, ő nem szokott egyébként, tehát nem jellemző rá tényleg, hogy ilyen csip-csup ügyek nincs. Na, mi van ezzel a... Mi jobbulást kívánunk persze. Mi van ezzel a bubival? Mindenhol látom a bringákat, de sehol nem kölcsönöznek semmit. Néha egy-egy hiányzik, azt gondolom, flexel levágták. Én sem nagyon iszom bubit, de hogy ugye ez a nagy fővárosi bubis mindenhol csak a bringa rendszer, de mindenhol ott van fúra töltő, még nem megy nekik, vagy még a GPS-szel van valami bajuk. Fúra töltve látod ráadásul? Én mindenhol fúra töltve látom. Én meg mindenhol csak magukat, a bázisokat látom, de egyetlen biciklit nem láttam még. Három ilyen, vagy négyet láttam most az elmúlt napokban, és mindig tök üres volt, egyetlen biciklis. Biztos, hogy a bázis láttad? Nem lehet, hogy valami fekvőrendű patkát néztél bubinek? Ezek a króm, igen, ilyen rudakor, vagy ilyen... Fúgy, hogy farönkökből volt összerakva. Én láttam hármat, most is, hogy jöttem be ott a Schönherz kollégium előtt, ott is tele van. Mindenhol tele van. Na, a Schönherz előtt is én még üresen láttam, de akkor már ezek szerint feltöltötték bringákat. Hát jó lenne, ha töltés előtt láttam. Mostanában elég sokat kószálok ment a városon, mindenféle ügyek intézése véget, és én például simán kipróbálnám. Tehát, hogy tökre örülnék neki, hogy A-ból B-ből úgy tudnék elmenni, hogy közben nem kell lemennem a föld alá. De mit mondanak tényleg, hogy működik? De ez megint jó műsor lett. Az alternatív szerda. De hogy, mit tudom én? Nem a bubi volt az első. Már Esztergomban és Szegeden is működik a kölcsönbringa rendszer. Igen, ezt tudtuk, hogy működik, de nem ez a kérdés. Nem, most ilyen hírekben nézem, mert úgy érdekel, mert én úgy ezt úgy szerettem, hogy oké, most lehet, hogy drágább, mint néhány fővárosban, meg talán csak a londoni drágább, most nézzük a jó oldalát. Van egy ilyen bringa kölcsönzési rendszer végre Magyarországon, ezt nagyon szeretem Amsterdamban, Londonban, mindig, amikor megyek, nyilván sose ülök főre, de hogy szeretem nézni. De látványnak nem rossz. De látványnak tök jó, hogy tekersz, én szeretem. A belvárosban laknék, használnám. Nekem Török Bálint Buda őrsről betekerni, azt gondolom, kicsit szombosabb lenne. Úgyhogy én azt nem használom, de jó látni. És úgy nyomon követem ennek a dolognak a sorsát, meg úgy tényleg követem, hogy mi ki van. Ki most ebben a dologban a kompetens? Hát szerintem a BKK, hát ők csinálják. Viki? Ja, a MOL a szponzor és a BKK, persze. Aha. Igen. Azt írja egy cikk, 4.-29., hogy már is leszették a Rákóczi téri bubi állomásról a napelemet. Ja, na, és ez is egyébként érdekes, nem? Hát vagy leszették, vagy ugye... Hát vagy igen, vagy valakinek megtetszett. Vagy valakinek megtetszett. Mire lehet használni egyébként? Na mindegy. Jó, ha valaki ment már ezzel a bubival, igen, írjon már egy SMS-t, hogy gyerekek, ment, tök jó használja. És nem valami BKK sajtótájékoztatón, tehát hogy ténylegesen használta. Igen. Te nem az egyetlen működőképes példát vittél el neki. Na mi van, beálltak eléd a sorba, szóltál? Figyeljetek, most annyira mi koncentráltam volt egyébként, hogy kifogja, igen, hogy tényleg felszívtam magam tegnap este. Már tegnap igen, este? Már nem igen is aludtál? Nem. Fekvő támaszoztál. Ma is reggel felkelt, és meg tudod csinálni, hogy neki be tud szólni, be lesz, ne legyél pipogyad, ne legyél csíra. Rá mer szólni, hogy beállt eléd a sorba. Figyelj, és nem. És ma nem jött. Nem jött. Ma nem jött. Jó, még jöhet. Egyébként simán lehet, hogy ő figyelt engem.
valahonnan egy ilyen kis eldugott sarokból. És meglátta tegnap, hogy felszívod magad adásba, illetve annyira fölhetszelünk, hogy végre beszóljál neki, igen. Ennyi, és aztán kifigyelt engem, és megvárta a végén, vagy pedig egy picit korábban ment. Azért, igen, hogy elkerüljön engem. Most más volt egyébként. Más volt, egy szintén standard és teljesen hétköznapi számba menő esettel találkoztam reggelenként, amivel egyébként szinte mindenki, aki metróval utazik, találkozik. Én azt gondolom, az, hogy nem tudsz leszállni a metróról, mert mindenki szállna be. Hogy azt így értitek egyébként, hogy a kedves utazók közönség, az utastársak, most tényleg minden napra nem akarok behozni egy ilyen vajani pufog sztori. De azért én ezt bírom, ennek adhatunk rovatot. De azért, de bocsánat, hát ugye azért érted, én leszállnék, ők felszállnának. Hát ez a különbség kettőnk közt, de ugyanakkor mindannyian ugyanolyan utazók közönség vagyunk, és azért tök jó lenne, ha le is tudnék szállni. Mindenki jön befelé, és tollak vissza a hogy hívják, a metró szerepére. De miért nem ugrasz fel a tetejükre, és mászol fel a fejükön vagy keresztül? Miért nem dobok fel egy ízét, egy csákját a homlokukra, és miért nem mászok át? Minden már a Jacko koncert, hogy kiadnának téged. Lehet, hogy nem csak akkora vagyok, érted, azt hiszik, hogy valakinek elszalabban. Ugyanez van a liftben, de ezt a lift effektus értem, hogy meghívja a liftet az elsőn, te jössz le a negyedikről, szállnál ki, és ilyen négyen elindulnak befelé. Tehát nem is feltételezik, hogy abból a liftből először valaki ki akar szállni. És már úgy hárman benn vannak, amikor te jeleznéd, hogy egyrészt földszint, hát azért itt ki szoktak szállni. Kettő, hogy te úgy gondoltál rá, hogy úgy kiszállnak. És nem érti. Harmadik verzió, beáll az ajtóba, szintén BKV vagy lift, állsz hátul, nyílik az ajtó, és nem tudom, hogy miért nem tudja azt megcsinálni, hogy kiszáll, kienged, és visszaszáll. Ott áll, nem engedi a helyét. Se a BKV-n, se a liftbe, sehol. Nem. Ezért te hátulról valahogy megpróbálod magad előre torni, és az ajtóban állókon keresztül kiverekeded magad a liftből, vagy leszállsz a BKV-ról. Nem egyszerűbb leszállni és visszaszállni, vagy kiszállni a liftből a második, nem megy el az a lift. Meg igen, mitől félünk? Ugye? És ott áll, és nem, ő nem, elsőn szállok ki, addig én meg nem mozdulok. Én már itt benn vagyok. Az abból baj nem lehet. Ha a fene felé teszik, és én maradok. Ötödik verzió, ebből nagyon sok verzió van. Ötödik verzió, BKV, kilométeres sor az ajtónál, felszáll és megáll. Igen. Nem megy beljebb a buszon. Én csak kettőt megyek. Csak kettőt megyek és megáll. És nem érte, a busz belseje mindig üres, totálisan. És az ajtóknál hosszú tömött sorok állnak, és senki nem megy be. Felszállt, ő megáll. Nem érdekes, hogy még mögötted tudod, 8-an felszállnak. Ennyi. Ebből van vagy 6-8 verzió, amit megcsinál az ember. Ez nagyon érdekes. És nem megy beljebb. Hogy miért? És tényleg ez van, hogy én csak egyetet megyek. Én meg kettőt. Én meg hármat. De én csak négyet, de egyébként. De akkor miért nem ő száll föl utoljára? Érted? És akkor hagyja azokat felszállni, vagy beszélik meg, vagy mit tudom én. Tehát ez egy ilyen jelenség, ami egy ilyen kollektív tudatban működik, mert mindenki ezt csinálja. Vagy hát sokan, nyilván az intelligensebbje nem. De ez a felszállok és ott megállok, ez zseniális, nem? És mögötted senki nem tud már felszállni, a busz belseje meg tök üres. Igen, nem érted. De mondom nekem, ez a veszőparipám most tényleg, ez a... Na jó. Szállék kifelé, és akkor tollak vissza, akkor jó, akkor majd már elkezdek próbálkozni a Pöttyös utcánál, tudod, hogy a Népligetnél le tudjak szállni. Mindig egy kicsit előrébb mész. Igen, hát ha valahol sikerül. Jó, a küldetésen nincs elfelejtve, tehát nincs, ha jön... Ne, hát figyelj, most bennem, a holnap jön, bennem holnap után. Van. Azért mondom. Olyan belső feszültség, ezt valahol ki kell adnom, érted? És akkor ne a gyereket verjen meg otthon. Na, azt nem semmi kérdés. Főleg, úgyhogy gyakorlatilag ő az, aki legyűhetne már inkább engem. Igen. Tehát ha jön a sorba, az elét sorban álló, vagy a sorban eléd álló inkább, ugye? Ki vagyok hegyezve. Akkor ezt neked el kell küldeni. Figyelj, el fogom helyre csinni. Kell tenni, tehát ez neked a küldetésed. Kiállni önmagadért 43 évesen. Igen, jövő héten szombaton már 44 évesen. Csak igen, kérdezem. Már jövő héten, május 17-e van. Így van. De szombat, úgyhogy nem kell készülnötök. Még nem veszünk adásba. Jött föl, hogy megúsztuk. Feri is most van valamikor, május 17, Feri meg május 10, vagy május 10, valahol előtted, utánad. Most van a Feri is egyébként. Igen. Ketten együtt születésnapoztok. Szerintem most mindig... Egy nagyot kaptok majd tőlem. Mindig elfelejtem, hiszen még nem olyan régen dolgozunk együtt, igen, hogy melyikünk az idősebb. Ezt nem tudom, már pár nap választ el benneteket. Jó? Közös ajándék lesz, egy nagy. Jó? Jó. Egy nagy. Jó, mi lesz az? Egy talicska széntabletta? Addigra neked is szükséged lesz rá. Viszont van egy jó hírem, ez elsősorban neked szól, mert te szoktál a legtöbbször ezt így szóba hozni, mert én ugye örülök a kevésnek is, meg a kicsinek is, meg a vízkövesnek is. Megkaptuk azt, ami a legtöbbet, ami kapható, mert hogy kaptunk egy vadonatúj kávégépet. De drágák azok, akik küldték. Nagyon kedvesek, nagyon-nagyon sok, egy rohadt sok kávét is kaptunk vele egyébként. Mm. Szemetes is tele lett a csomagolással, mire az egészet kibontottam. Szemest is, meg őrültet is, meg poharakat is, és egy vadonatúj kávégépet, mert hogy ők szeretnék a mi reggeleinket szebbé, mosolygósabbá tenni. De rendesek. És be is üzemelték nekünk? Nem, azt nem.
De úgyhogy vissza is küldöm az egész. De már beüzemeltük? Nem, még nem. De miért nem? Azért, mert úgy jött, hogy már nem volt itt senki, és most én kicsomagolgattam, és nem olyan egyszerű. Azért ez egy elég profi gép. Komolyan? Igen. Gőzölős, berakós, zackihúzós, és még kávét is főz. Fröcskölős, teját eresztős. Így van, igen? Kb. Na. Kb. És ez a nagy, ami ez a nagy, ami van, az éttermekben? Ez a nagy? Hát nem annyira nagy, viszonylag nagy. Tudom majd így ütni az accot belőle? Minél közelebbről nézed, annál nagyobbnak tűnik. És van az a mozdulatod, amikor így fölhúzom, és eltekerem valamire, azt na, tudja? Ez az, ami nincs. Ah. Ez az, ami nincs benne. Vissza, akkor még egyet? Fussunk még egy körbe bele, hogy kérje már egy olyat, hogy a bal is tudjon vele játszani. Na, drága hallgató, 2 óra vezetünk. Nem akarunk benneteket nagyon megbántani, de nem álltok túl jól. Úgy is mondhatnánk, hogy e heti teljesítményetek egyelő nullával. Most kicsit ránk fér. Hát csinálhatjuk. Ennyi. Hát most elmentünk 2 óra. Olyan régen volt, úgy visszaültünk a lóra. Ma valaki olyan játszon, aki tudja még hozni a napot, mert ha ma is elbukjátok a hetet, hát akkor már 3-0. És akkor már semmit se tudtok csinálni. És vesztettetek egy hetet. Hát igen. Amivel egyébként még csak egyenlítünk, ha jól emlékszem. Mert ugye 7-7 oda, 6-7, ugye? Anna bólogat, igen. De mennyi veszebb lenne, hogyha mondjuk ezt az egész hetet csont nélkül hoznánk? Gyakorlatilag az összeset nyernénk. Hát figyelj, ha már nyerünk, az is nagy eredmény. Ne is hozzuk csont nélkül, csak nyerjünk, ugyanis az összesítésben ők vezetnek. És ez több, mint szégyen. Felét most nem hívjuk fel. Ő már egy csendes. Ha ő játszott volna, valószínűleg egyébként kimondaná a... Igen, igen! És akkor már elbuknánk. Fekete. Nem, fehér. Tehát, hogy ő vele nem lehet játszani, ma is Balázsal meg velem, igen. A hét elején ki játszott? Az első az te voltál? Első az én, tegnap én. Még nem mentem Skype-ra, nem tudom. Tegnap, tehát most akkor valamelyikünk játszik, jó? Úgyhogy lehet jelentkezni SMS-ben a játékra. Aki nagyon bátor, nagyon tud és bírja a nyomást, amit most ráhelyeztünk, az jelentkezzen, mi pedig jövünk a hírek után. 6 óra múlt 50 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek, drága hallgatók, itt vagyunk Janival ketten, Feri pedig otthon ápolja magát, beteg, úgyhogy ő ma nincs, nem csendes, mint ahogy megírtátok néhányan, nem visszafogott, nem szótlan, egyszerűen csak... Semmi, megfontolt. Igen, nem kotyog bele feleslegesen a mondani valamit, nem erről nem, van szó. Beteg. Most egyébként kihordtam már az összes cuccát hátra ide a kertbe, és jó. Akkor majd a fekete férigen nem utána elégetjük, jó? Jó, jó, én hoztam ilyen tűzbe gyújtót, vagy kriket, vagy mi az, briket éget. Mindenképpen, és lovas pólózunk is a kriket után. Hoztam a kriket ütemet, meg a briketteket, meg a tűzgyújtót, úgyhogy rakunk egy nagy tantrikus tüzet, és elégetjük az összes cuccát. Gyerekek, meg vagyok ijedve, szóval, hogy... Laci beteg, Feri most dölt ki, ez a stábon belül körbejár, úgyhogy nem örülnek neki, ha turnéra kidőlnék, vagy te kidőlnél. Nem lenne jó, hogy nem lenne most jó. Így a hét elején mindannyiunknak hápogna a kloákája. Igen. Tudnám fokozni, de nem akarom. Na, megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. A Verhetetlen Rádiós Trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Hello, Detti, jó reggel. Hello, hello, sziasztok, jó reggel. De szeretjük egy hallgatónak, ilyen jó kedve van. Detti, hello. Honnan hívsz minket? Hát most jelenleg Peresztegről. Peresztegről. Hogy dolgozom. Igen. Mit csinálsz? Szerelünk. Szerelt. Ilyen üzemi kapcsolókat, igen. Üzemi kapcsolókat szereltek. Jól van, kivel szeretné játszani? Balázs, igen, veled. Velem? Igen. Úgy érzed, hogy ma legyőzhető vagyok? Remélem, nagyon remélem. Rajta vagyok az ügyön, úgyhogy... Na, hát majd akkor a többit megbeszéljük a játékban. Jó? Mehetünk? Tá. De mit mondtál? Azt mondtad, dá. Na, dá, igen, ja, persze. Na, Jani? 3, 2, 1, fire! Na, de itt mondtál? Így van. Itt vagy? Itt vagy? Itt vagyok. Haló, itt vagy? Haló, itt vagyok. Hallasz? Vonalba vagyok. Itt vagy? Hallak. Itt vagy? Haló? Itt vagyok. Hol? Itt? Hol? Itt vagyok. Ja, itt ott vagy. Balázs. Itt vagy. Jó, Detti? Detti. Hol vagy? Vagyok. Itt? Na. Hol van? Ki az, aki ott beszél melletted? Henny. Mondd meg neki, maradjon csöndbe. Szerivel mi újság? Ül a retyón. Megy a hasa. Megy a pocakja. Ó, hát sajnálom. Jobbulás neki.
Te voltál már beteg idén? Tessék, egy pillanat, kicsit reszeg a vonal. Haló, itt vagy? Itt vagyok. Hol? Kicsoda, én? Jó, Balázs, kérlek szépen. Hát, egy mintaszerű játék. Ez így jó beszélgetés lesz, hallod. Már vége van, szép volt, Etti! Nagyon ügyes voltál, Detti. Gyönyörűen kikerülted az összes szépen. Rafinált csapdát. Nagyon jó voltál. Tényleg. Jó, köszönöm szépen. Pedig rettenetesen izgultam, megmondom őszintén. Ki volt még ott melletted? Ki? A Henny. A kolléganom nyugtatott, mert nagyon itt voltam. Lakom minden, de tök jól vagyok. Igen, úgy éreztem, Henny az edzőbe, aki legyezett kicsit. Igen. Erőkér, bal egyenes, sopporok. Most Feri, hol a Feri? Kérdezz, csinál Feri. Csináld, támadj, támadj. Kérdezz vissza, te vagy az Balázs. Halló, halló. Minden idők egyik legjobb játéka volt. Na jó van. Deti, ügyesek vagytok, küldjük nektek az ajándékcsomagot, jó? Jó, nagyon szépen köszönöm, és további szép napot kívánok nektek. Köszi, puszi. Hello. Hát, egy ezt emlegetni fogják ezt a játékot szerintem még évekig, hát annyira durva van. Nem volt, hogy nem volt jó. 6 perc van pontosan, 7 óra jövünk a legfrissebb hírek után. 7 óra múlt 10 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek, drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk, kicsit hűvös a reggel, tessék jól fölöltözni, vagy felöltözni. Viszont mi van? Hát a kettő közül választok. Választhatok magatokra a ruhát például. Ki így mondja, ki úgy mondja, hogy felöltözöm. Ugye ahány megye, ahány égtáj, ahány országrész, annyi dialektus. Ugye ez a megágyazok, beágyazok, majd erről mindjárt beszélünk. Így van, de kb. Ugyanezt csinálja mindenki, bármit is mond. Igen, de hogy ugye azt akartam mondani, hogy korán reggel még hideg van, ilyen hát 10-11 fok, 8 fok, 13 fok, megpróbálok egy elég széles sávot lefedni, körülbelül a között van most a hőmérséklet, de utána majd már napközben meleg lesz, sőt, mi több hétvégére 24-26 fokot ír a meteorológia, gyerekek. Hát az már egy komoly az nagyon jó, nyár mondjuk, közeli meleg. Hogy a jövő hétre, az országos kitelepülésünkre gyakorlatilag mindenhol jó idő vár majd minket. Így van. Jövő héten hétfőn kezdődik a nagy országjáró turnénk, a Morning Show turné. Debrecenben indulunk, drága debreceniek, megyünk hozzátok. És ezt mi nagyon várjuk, május 12-én, jövő héten hétfőn a Csapóca és a Dósa Nádor tér torkolatában áll majd az Üvegstúdió, rengeteg nyereménnyel, sok 100 000 forint készpénzzel, ajándékokkal, bögrével, pasztartóval, egéralátéttel, versenyekkel, hostesslányokkal. Mit hova fokozzam még? Ennyi, hát velünk. Gyakorlatilag ez csak a jéghegynek a csúcsa, mert alatta aztán meg még millió egy dolog van, hogyha valaki esetleg aznap érettségizne, az ne tegye, mondja azt, hogy elkapott valamit a Feritől, és jöjjön inkább kihoz. Igen, reméljük Feri is meggyógyul, aki ma nincsen. Nem arról van szó, hogy csendes, vagy ma nem annyira beszédes, nem. Vagy így humorizál, egyszerűen csak ő ma nincs beteg. Valamit benyalt. Igen. Valamit elkapott, valamit megfogdosott, amit nem kellett volna. Ahogy Marci írja, Feri otthon rotál. Egyébként. Igen, többé kevésbé erről van szó. Hallgattam ki a híreket, éppen beüzemeltem az új kávégépünket, amit még egyszer nagyon szépen köszönünk. Tényleg ez a legtöbb, amit kaphattunk. Na, és hallgattam a híreket, és ahogy Karolina vigasztalja az országot, ahogy reményt csepegtett az emberekbe, úgy egyébként szerintem senki. Tök jó, én pont más hallottam a hírekben. Figyelj. Igen. A melegfrontra érzékenyek napközben fejfájásra, fáradékonyságra panaszkodhatnak, tüneteik azonban csak késő délutánig tartanak. Itt kezdesz megnyugodni, akkor ugyanis egy hidegfront érkezik, amely már görcsös panaszokat okoz. Nesztek! Jó reggelt mindenkinek! Így hallgattam, és így vártam, hogy a megkönnyebbülést, a feloldást, és akkor aztán hát ezek a görcsös panaszok azért mindent kisöpörnek az ember agyába. Figyelj, van egy-két dolog, amihez nem értek. Ez nekem fáj a legjobban, de be kell ismernem. Az egyik a hírszerkesztés, tehát hogy soha nem csináltam, nem is akarom, nem is érdekel. Szerintem dögonom. Nem erről beszélek. Nem értem, hogy és tudom, hogy a magyar ember is úgy működik, hogy azokat a híreket nézi meg a híradóban, szeretjük vagy nem szeretjük, amikor lezuhant, meghalt, betörték, elütötték, próbálkoztak híradók, meg most is próbálkoznak, a kétfejű láma született, kismókusok kenyére is kenhetik, megszületett a víziló bébi. A kutyát nem érdekli, mert azt a híradót nézik mindig sokan, ahol mindig az ölés, a halál, a bűnözés, az elfogták, a megölték. Igen. Most észrevettem ezt a tendenciát Karolina híreinél is, hogy sok kevés pozitív, sok negatív.
Ez igaz, viszont a Karolinának azért, hogy egy picit megvédjem, nagyon-nagyon nehéz dolga, mint az összes többi hírszerkesztőnknek egyaránt. Na, csak hiszen, mondom. Amikor például 10 percen keresztül kell ugye megírni a következő blokkot, mert hogy csak ennyi telik el két hírblokk között, akkor én azért gyakran hallom hátulról a kétségbeesett sikoltás. Történjen már valami a rohadtél! Mert azért nem egyszerű dolog megtölteni egy hírblokkot. Kigyulladt egy nátfedeles csárda Kecskemét határában. Újabb diáklányokat rabolt el Boko Haram Nigériában. Kenyaiak tucatjai haltak meg alkoholmérgezésben. Tovább jeleznének a vízbe süllyedt fekete dobozok. És még egy szörnyű hír, Budapestre jön a Pet Shop Boys. Atya úrist! Érted? Tehát, hogy én el vagyok, de biztos be kell tenni. Tehát erre biztos szükség van, de szerintem kora reggel hallgatóink ezrei vannak el az elrabolt diáklányok nélkül. De hát nyilván ez meg kell, mert ugye a korrekt tájékoztatás az hozzátartozik, hogy mondunk nemzetközi híreket. Meg legalább Kenyában történik, nem itt. Hát hál' Isten, igen. De igen. Hallgattam, hogy ültem, szürcsöltem a támat, és azt gondoltam, hogy Jézusom, de szörnyű ez a világ. De közben ezt nyilván meg kell hallgatni, mert ezt adja a tények, ezt adja a híradó, tehát mindenhol ezt adják. Hát kevés helyen beszélnek arról, hogy ma 4-es szivárvány volt Kecskemét fölött, ugye? Hát ilyet még nem nagyon láttam a híradóban. Nem? Nem. Kétfejű láma született. Ezeket így mutogatják, de ez mindig ilyen egy percek a híradó végén. Most az RTL híradója azért ilyen egészséges, irányban. Egészséges MU bébiknek adott életet egy borsodnádas diasszony. Tehát, hogy alapvetően szerintem tökre kellenének az ilyen pozitív hírek, de nem egyszerű ezeket összelapátolni. Én tudod, mit nem értek, amikor például van egy ilyen hír, hogy itt tudom én 4-es karambol történt, nem tudom hol, és hogy 3-an azonnal meghaltak, 4-en még kórházban vannak. Igen. És egyébként a hírről készült videónkat nagyobb terjedelemben megnézhetik a honlapunkon. Kit érdekel? De hogy tényleg, az a durva, hogy sokakat. Tényleg felnéz és megnézed. Igen. Borzasztó. Igen. Az emberben van egy ilyen, eleve egy ilyen, tudod, ez olyan, mint amikor lassítasz a balesetnél. Hogy borzongani akarsz, át akarod élni. Nem tudom, hogy ennek pontosan mi a pszichológiája, de hány katasztrofa turista van, amikor látsz egy fekvő motorost, vagy balesetet, akkor is oda nézel, és az a másik oldalon, az M7-esen, Balatonon azért megy a sor, ott nem történt semmi, csak van egy baleset a másik oldalon, és több kilométeres a dugó, az megvan, mindenki lelassít. Igen. És aztán rájössz, hogy a másik oldalon történt a baleset, és utána fölgyorsulnak az autók. Tehát valahogy az emberben ez kódolva van, hogy azért nézel horrort, azért nézed ezeket, mert félni, borzongani akarsz. Én is látok egy ilyet, hogy leütöttél, oda kapcsolok, megnézem, aztán mindig rájövök, hogy de hülye vagyok. De hogy ezek nem tudom, hogy miért kellenek, de közben tudom, hogy kellenek, mert az emberek tényleg ezt nézik. Figyelj, ráadásul, ha a vezetés közben látsz egy ilyet, akkor szerintem az még olyan balesetveszélyt is okozhat. Ezért mondom mindig Móninak, a vezetés közben, ha valami baleset, takarjál inkább a szemét. Vagy csukja be, csukott szemmel vezessen. Csak kár, hogy ő vezet. Na nézzük, mit írnak a hallgatóink. Fehérvári út, Etele útá, baleset Új-Buda központ felé, rendőrmentő a helyszínen, ezt Tepi küldte nekünk. Feri nem nyalt be semmit, csak az Alfából kiesett a motor. aztán nézzük még, ti is éreztétek a földrengést? Szerintem Feri most jött le a vécére, ne. tényleg felháborítóan szemetek vagytok. Feri otthon fekszik az ecetes szalonna alatt. Egyébként az ecetes szalonna nagyon sok mindenre jó. Remélem használja Feri otthon most. Igen. Trafi a 47-es Derecske és Berettyó Újfalú közötti részén, ezt Heri küldte nekünk, köszönjük szépen. M1-es autópálya 142-es kilométerénél a Lébényi lehajtónál Hegyesarom irányába mérnek, és Heni írt az edzőbá, köszi a játékot, nagyon élveztük, ma vidámabb lesz a napunk, Heni az edzőbá. Így van, egészen késő délutánig, mert akkor már jön a örcsös panaszokat okozó hidegfront. Így van, ha pedig az nem árt neked, akkor este ónus eső, ami ha rád esik, akkor agyödémát okoz. úgyhogy vigyázzon mindenki, és ha jó kedved van, ne legyen. Mondtuk a turné helyszíneket? Igen. Mondtuk a turné helyszíneket. Mondtuk, de nem győzök eleget hangsúlyozni, egyébként a Facebook oldalunkon is megtalálhatjátok, amit lájkoljatok mindenképpen, mert már csak kb. 70 ember kell ahhoz, hogy 252.000-re legyünk. Szépen növekszik a család, örülünk neki. Köszi szépen, hello, sziasztok! Ma nem csinálunk ilyenkinek a milyen játékot a Facebookon? Azzal leálltunk egy kicsit, pedig az jó, csináljunk majd. Zene alatt? Tessék? Csukott szemmel. Fotozzuk kinek meg. Kinek a milyen? Nem, hát van ez a Facebookos játékunk, hogy kinek a milyen, de ugye? Csináljunk egyet. És a Facebookozóinknak ki kell találni, és aki, hogy ők is kapjanak ajándékcsomagot, ne csak azok, akik SMS-t írnak, vagy hallgatnak minket, hogy a Facebookosok is lehetőséget kapjanak ajándékcsomagot nyerni. És csináljunk egy ilyet, és akkor megint nyernek. Rakjuk fel Feri elárvult lángolt kolbászai. Amik itt lógnak a szerkesztőségi szobában, és mikor a Feri mindig arra megy, beleharap egyet. Igen. De ezek ilyen kulisszatitkok. Ha nem, már mi van itt? De ezt láttad most azt a két szalonnát, amit föltett oda? Így van. Nem? Nagyon durva.
De most megsimogattam egyébként, megvigasztáltam a sírom a lacokat bent a sarokba. Jön a kis gazdi, nem már sokan. Hiányzik a kis gazdi. Na, egy cikk jutott a kezünk közé, ami pozitív cikk, és ma 7 órától fél 8-ig mi pozitív dolgokkal szeretnénk foglalkozni. Így van, mert délután jön majd a görcsös fejfájás. Délután úgyis migrénetek lesz, görcsös fejfájás, és mindenféle rossz. Állítólag ugye az állatok nagyon sok mindent megéreznek, és mindenre érzékenyen reagálnak, ezt ugye lehet tudni, hogy a farkasok ugye kiválasztják a domináns hímeket, vagy az egyedeket a falkából, ugyanezt a kutyák már megcsinálják, ha emberek között vannak, kiválasztják azt, akit a legerősebb személyiségnek tartanak, és a legdominánsabbnak. A kutyák és a lovak terápiás szempontból szintén nagyon használhatóak. A kutyák odafekszenek amellé, aki depressziós, elvonják a negatív energiát, ezt mindenki tudja. Így van. Vagy például ott vannak az alligátor teknősök, akik, hogyha megérzik a botnak és a szigányinak a közelségét, pánikszerűen elmerülnek a rákos patak iszapjában. Igen, vagy pedig nagyon elkezdenek harapni. Állítólag a hörcsög. Nagyjából be tudom azonosítani, ilyen kis rácsaló, nem pici, ilyen ásó fogakkal elől, ugye? Az a hód. Igen? Igen. Tényleg? Igen. A Karolina az előbb megkérdezte, mi ez hörcsög? Mondom, nem, kacsa. Nem szólt hozzám, kiment. Mert itt van két hörcsög a stúdióban. Egy kísérletet hajtunk végre. Gyorsan befalazod egyébként a munkatársakkal a kommunikációs csatornákat. Szerintem ez így... De most mit mondjak, hogy nem tudom... Egy nonius ló, vagy ránézel egy hörcsögre, és az mi? Egy komodói óriás. Most erre tényleg mit mondjak? Nem, hullámos papagáj. Hát most basszus, hát velem van a baj, hogy azt mondom, hogy nem, kacsa. Most már erre bejöttem. Na, hello. Láttam, hogy valami kis helyes drágcsáró, de egér igen. Is lehetett uh-huh. Volna. Be vannak oda szuszakolva, nem tudom, ketten, hárman? Ketten. Hányan van? Ketten? Biztos ketten igen. Vannak? Tudod, jól látod? Aha. Oké, szóval ketten be vannak oda szuszakolva egy ilyen. Zsúl mondja, hogy hárman. Ennyi. Te egy ilyen kis egy fadobozban kis... ránéztem, így félszemmel láttam, ahogy a Wiki behozza, uh-huh. Híreket olvasom, így félszemmel oda pillantottam, hogy béka-e, hello. Vagy micsoda, mert nem láttam tényleg. És gondoltam, azért megkérdezem, hogy most hörcsög vagy? Hát vagy ennyi. Vagy nem, mókus, nem. De miért ilyen sorállózásra mit gondolta, hogy végre bejött a jáksó? Hát ő talán nagyobb. Igen, de ő is és körülbelül ilyen szőrös? Hát, nem tudom, az arcát elpillálja minden esetre. Na jó, de akkor megnyugodtál, hogy hörcsög. Megnyugodtam, igen. A hörcsögöket csípem. Ha béka lenne, akkor valószínűleg nagyot ugrottam volna. Háromban kivihetsz egyet, teheted oda, ahol a legkellemesebb. Oh, már a kezedbe. Okay. Igen. Okay. Na. Igen, és megnézi hozzá egy fényképezőgépet is, mit haza. Mi van, nem láttál egy hörcsöget? Vagy most mit csinálsz? Megnézed? De te vidéki vagy, nem Karolina? Már úgy értem, hogy... Tehát, hogy... nem igen, csak messze, csak messze van a fotelja. Te minden nap messziről jár. De nem, te budapesti vagy? Nem, ugye? Na. Most mondom, hogy vidéki. Nem úgy értem, hát, hanem, hogy tanyán nőttél föl. Hogy nem? De nem úgy. Tehát úgy értem, hogy na, a kis faluba, a kis... Igen. Tehát nem városi vagy erre gondolok, hanem kicsi, apró kis tanyán, nem? Egészen apró kis tanyácska. Tanya. Balassagyarmatnak hívják, hát város na, egyébként, na, és tanyákon a legkevésbé sem szoktak hörcsögök jelenni. Ja nem, mert én város, én örülök, ha megkülönböztetem a ludat a te tyúktól. Te fix, hogy pesti vagy. Én nagyon, én ezt vállalom. Balázs csak kiszúrt a szénát a hajadba. Na jól van. De az biztos a hétvége következménye. Na szóval egy a lényeg, igen, hogy a hörcsög állítólag annak a kezében tud a leggyorsabban megnyugodni, akinek jó energiái vannak, és ha képes vagy hörcsögöt lapítani, ami azt jelenti, hogy simogatással a hörcsög elnyúlik a kezedben, akkor neked nagyon finom, nagyon jó energiáid vannak. Ha ezt nem tudod megcsinálni, a hörcsög érzi, hogy te kicsit rosszabb energiájú vagy, vagy stresszesebb, vagy zaklatott, vagy bármi. És megérzik a legjobb rezgést a hörcsögök, és el lehet őket altatni a saját kezedben. Van erről egy videó, nagyon érdekes, a hörcsögöt simogatod, és a hörcsög idő után így kinyúlik, ilyen egészen lapos lesz, becsukja a szemét, és szunyókál az ember kezében. És ezt csak a nyugodt energiájú, jó energiájú emberek tudják megcsinálni. De érdekes, én láttam már ilyen elnyúló, látszólag nyugodtnak tűnő hörcsögöt, például ilyen anakonda etetésnél. Az állatkert, akkor ott nagyon jó rezgései vannak az anakondának, azért csinált úgy, vagy pedig csak halottnak tetette magát, hát ha megúszza. Ott szerintem inkább az volt, hogy halottnak teteti magát. Igen, igen. Abszolút. Tehát az állatok tudnak ilyet. Melyiket akarod? Van a fekete, ő Dezső, van a foltos, ő Gyuri, és van a harmadik, ő Gizi. Aha. Hát...
Figyelj, nem, Gizit semmiképpen, mert ha esetleg belepusztul a rezgéseim, akkor ne az legyen, hogy ott marad két meleg hörcsög, hanem ahogy akkor, vagy bemelegedő, hogy legyen akkor a foltos, a Gyuri. A Gyurit akarod? Gyurit. Jó, kiveszed, Viki? Harapnak ezek a hörcsögök? Nem tudnak tudom, harapni? Kiderül. Tudnak harapni? Inkább védőkesztyűbe fogom meg akkor. Szerintem nem harapnak akkorát. Mondjuk, hát fennet ugye, a nyuszi srácsol, az mindent megharap. Aha, figyelj. Hallod, akkora szerszáma van, hogy nem hiszed el. Kinek, Gyurinak? Akit te kinéztél magadnak. Akkor inkább Gizi. Tényleg? Ül és így néz rám, itt van mellettem már egy ilyen kis fehér kis... Gizinek. Gizinek van tőke. Milyen világot élünk? Nem mondd már. Hát vagy, milyen szörnyű világ vagy ez már. Vagy ilyen túlfejlett a hörcsök csiklop. Mutasd. Azaz? Nem akarom őt. Legyen a kisebbik, mert frusztrál, hogy mekkora golyói. Figyelj, a két hölgyek fekszik, a harmadik így ül, néz ránk a kis ketrecből, a kis almon, és akkora vang van ott a lába között, hogy nem. Hát azt figyelj, most nekem ő ne aludjon el a kezemben. Hát, úristen. És eleve, tehát ő ül a fenekén, a két kis mancsait elől, így egymás mellé téve, és egy nagy ábrándos tekintettel néz rám, és közben irgalmat van, hogy zacskója van. Én belepirultam. És, mit akar tőlem ez a hörcsög? Mennyi adja engem békén? Hihetetlen, mert a fehér rendkívül hasonlít Andy Vajnára. Döbbenetes hasonlóság. Andy. Gratulálok a Casino Concept. Andy, fantasztikus. Hajjuk, hogy te is neked aztán bejött az élet, csak megszületni volt teljes. Figyelj, én Reddit bevállalom. Igen? Na, jó volt, ti már úgyis dolgoztatok együtt a négyen-négy ellen. Igen, nagyon-nagyon, annyira jó arc volt. Na, figyelj, ha megharap, akkor viszont nagyon dühös leszek. Mit? Komolyan mondom, dühös leszek. Tessék? Pereld be. Hogy harapna? Megszagoltattam a kezem. Figyelj, nem merünk megfogni két darab hörcsögöt. Uh-huh. Vigyázz már a dobozra, az volna, hogy haraplak. Nem az, hogy bírlak. Nem. Komálak. Komálak. Nézd, az egyik ki akar jönni. Figyelj, a videón az van, hogy benyúl, megfogja a hörcsögöt, kiveszi, beteszi a kezébe, és elkezdi simogatni. De egy ilyen hörcsög rohadt nagyot harap. Igen. Ugye, hogy nagyot harap? Aha. Van nálad egy vaskesztyű? Nem, várjál, mindig van nálam, és egy kétkezes pallós is. És a bödöns és a kamat is felvehet. Na gyere. Pofó lesz, ha megharapsz. Hogy? Az a, hogy tudod olyan, mint a patkány rászorít, azt megemeled, és abban a pillanatban oda kap. Figyelj, tereld el vagy a figyelmét, dobd oda a zsült. Félek, hogy ez az állatkísérlet nem fog menni. Szóljunk Karolinának. Fogja meg ő. Ő tényleg egyébként neki szerintem van hozzá. Mert a lányokat nem harapja meg a hörcsög. Ezek fiú hörcsögök. Apró, mozgékony, szőrös. Lehet, hogy otthon is ez van szokva. Na, aha, de ő melyik? Tessék? Ő nem a Gyuri, mert a foltos a Gyuri. Nem a Gizi, mert a Gizinek ugye hatalmas tehetsége van. Hát figyelj, ez annyira nem akar megnyugodni a kezembe, hogy semennyire. Figyelj, mert érzi az aloe verát. A kezeden, a bőrödön. Aha. Pici, meglepte szerintem. Micsoda? Az, hogy mennyire szép ápolt kezed van, hogy milyen manikűrözöttek körül. Milyen kicsit. Védékeszét, reszlőbe csinálják, francia köröm, férfinek, ilyet sem láttam meg. Igen, zavarba jött a francia manikűröm, de tényleg. Tehát a videó, mondom, úgy van, hogy ő kiemeli, simogatja, és a hörcsög elnyúlik a kezében, és akkor az egy jó rezgés. A hörcsögök állítólag ezt megérzik. Na. Most mi van? Már ilyen, megpróbálok egy kis támogatást szerezni a film alaptól. Andy. Azt írja valaki, hogy Gizinek ma van a névnapja. Ma Gizi nap van, tényleg? Akkor szerintem azért olyan kis, hogy hívják Virgonc meg Vidám. Na most, jó, melyikkel próbálkozott Balázs? Az, amelyik sokkot kapott a francia körömtől. Várja? Akkor nem ezt veszem, nem, a kicsit veszem, a tarkát. Gyere. Vedd a tarkát. Gyere. Ne. De aranyos. Aranyos egyébként, tényleg nem, hát kezd el simogatni. Gyuri. Ő Gyuri. Gyuri. A foltos az Gyuri. Gyuri. Kezd el simogatni, és ahogy elkezdett simogatni, abban a pillanatban meg kellene, hogy nyugodjon. Tök jó. Tök jó. Egyébként ő, én nem tudom, hogy Gyuri egyébként alapvetően fiúnak készült-e, de akkor rejtett herélyiségben szenved. Hát még nem ereszkedtek le a heréi. Nem. Még egy kicsit pici, hát nemrég született. Várjál, most elkezdem simogatni. Sose értettem, hogy valaki hörcsögöt tart. Hogy ebben mi a jó? Tehát, hogy nem tud odajönni, nem szeretget, nem tud kedves lenni. Tehát nem olyan, mint egy kutya meg egy macska, hanem csak úgy olyan bután jön megy.
Nem olyan durva egyébként a hörcsögtartás, de később leteszem. Mit csináljak? Simogassam? Nem, az a baj, hogy itt zaklatott állapotban vannak, ez nem fog menni. Figyelj, egyébként az az érdekes, hogy ahogy hozzáérek, elhúzza a testét. Uh-huh. De annyira érdekes a kezed, hogy a bütykeiben mindig felhasítod a hátad. Kicsit olyan, mint Móni 6 év után. már fél az érintéstől. Így van. Már menekül. Elmúlt a más éjszaka izgalma. Figyeljetek, ezek nem akarnak marhára megnyugodni. Egyébként érdekes módon Karolinál érzik magukat a legjobban. Jó, de Karolinál viszont úgy szorítja, hogy nem bír megmozdulni. Bizony. Meg egyébként marha érdekes, hogy oda dörgöli a hatalmas zacskóját tenyeréhez. Mert egyébként neki vannak a legnagyobb adottságai. Ja. Igen, tök fura egyébként. Úr is, ezt most kell megtudnom. Igen, csak fölül csaj, te még nem tudtad. Egészen bakkokig utazott az átalakító műtétre. Hát gyerekek, a kísérlet azt mondta, hogy Karolina kezében pihen leginkább a hörcsög, az én kezemben izgágává vált, Jani kezében képtelen megnyugodni, de ott a fájdalmat érzi, mert ugye minden egyes imitásnál... Meg éhes, megy a keki felé. Igen, a pulóveredet akarja megenni. Hát ez egy fantasztikus teszt volt. Egy elképesztően durva teszt. Nagyon. Tehát ez már ilyen tudományos szintű, nem? Szerintem nagyon durva. Nem tudom, sok minden nem tudtunk meg tőle. Vagy ebből a kísérletben én úgy érzem, de azért meg, figyelj, Andy, tényleg olyan jobban vagytok az Arnolddal, vagy csak PR fogás? Jóban vannak, ott volt az esküvén. Banderasszal is. Igen. Na jó, hát gyerekek, ezt most nem tudjuk. Nem tudjuk megadni. Nem tudjuk megadni ezt a tesztet, le fog esni a hörcsög. Mert hogy... Ez egy teljesen indokolatlan csörbökés, ugye? Ez egy teljesen indokolatlan dolog. Én nem tudom azt a videót, hogy csinálták, vagy mennyi ideig volt az ember kezében, de ez nem működik. Jó? Karolina, mi lesz a hírekben? Nem ígérhetsz már csak vért, könnyeket? Sport. Izzadság. De nem gyullad meg közben senki? Oh. Rózséikre így bemondod? Hát ez majd kiderül. Nem dobált valaki meg egy nézőt, mondjuk Gerelje? Rózséikre így bemondod? Nem. Nem mondod be Rózséikre így? És Rózsé feleségének az ikreit? Megszülettek Roger Federer ikreit. Tényleg? Képzeld el, annyira örülök neki, mintha a sajátom született volna. Nekem ez egy nagy dolog. Kisebb felelősség. Igen, talán nem kell annyit látogatnom őket. Tegnap este újabb ikreket szült Mirka, Roger felesége, és így már... Ezzel hittem már harmadszor. Ugye ő 2009-ben már szült ikreket, és most újra ikrek lettek. És két lány született először, most pedig két fiú, és Roger vissza is lépett a madridi tornától. Mondta, hogy neki most a család mellett van a helye, úgyhogy nem utazott el Madridba. Honnan veszik a vizet? Ukrajnából, abból a kis faluból? Hát szerintem beültetés, tehát szerintem lombik. De mindegy is, a lényeg, hogy négyen vannak, ez annyira cuki, szerintem. Két fiú, két lány. Jól van, Karolina jön a hírekkel. Jó, ha valaki szeretne Oven bácsi Berunénit játszani, akkor tegye meg nyugodtan. Így van, egészen délutánig, mert akkor jön majd a görcsös fejfájás, ami lerombolja az egész napotokat. A hideg fölött és az anyadéma. Így van, fél 8-1 perccel, jövünk a hírek után. 3:48 van, pontosan jó reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. És mondjuk, hogy mi helyzet az utakon. Üzenem minden autósnak, hogy a 31-es főúton Tenk és Dormánt között trafipax a Szennyvíz telepnél, ezt Eni küldte nekünk. Trafiznak a 26-os főúton Kazincbarcika belterületén Skoda rendőrautóból, üzenete Rolko, valamint Kispest, Ady Endre út a rendőrös mellett mérnek szintén egy rendőr autóból. Átszázás 5-ös, írja egy hallgatónk. M7-es 144-es kilométer Pest felé két darab bőrcsek és ember gurulós bőröndöt húz a leállósávon. Na, azt fejtsd meg. 144-es kilométer M7-es két darab bőrcsek és ember gurulós bőröndöt húz a leállósávon. Azért hosszú túra, nem? Igen. Irány Pest. Még 144 kilométer van, és ott vagyunk. Az nagyon kemény. Nagyon kemény. Igen. Biztos törökök. Igen. A bőrcseki alapja. Késtárulna. Mert egy csomó ilyen van. A törökök késtárulnak? Nem csak a törökök, nagyon sokan rendszeresen állítanak meg engem, hogy vegyek viperát, vegyek kést, vegyek abroszt. Olyan dolgokat árulnak, hogy vegyek terítőt. Most ide lépett hozzám 3 nappal ezelőtt valaki itt az autómnál kint a rádió előtt, hogy vegyek terítőt. Nekem is amúgy akartam 4 viperát a Bodzoli. De ezeket honnan hozzák? Tehát ő honnan hozza neked a legújabb késkészletet? Lopják, és akkor eladják neked, vagy olcsóbban szerzik meg valahonnan? Szerintem marha olcsón beszerzik valahol fillérekért, és utána pedig eladják neked. Igen? Az eredeti japán.
Eredeti japán penge? Igen, eredeti japán penge. Uh-huh. Egyébként a sushi készítő szakácsok is ilyet használnak amúgy. Nyilván. És egyébként egy de te egy olyan, 2000-ért. Egyébként, hogy ha még lennének szamurájok, akkor az, aki a kést csinálja, az még kardokat csinálna egyébként, és hogy több száz évre vissza vezethető családfával rendelkezik, már az nagyapja is ezt csinálta. Iszonyatos a profi, nézd meg ezt a pengét, nézd meg ezt a minőséget, nézd meg, hogy vágja a selyempapírt. Igen, és elhajthatatlan. És nem veszed meg a torkodat. És elhajthatatlan. Igen. Igen. Tehát, hogyha nem veszel tőle semmit, akkor még egy kicsit meg is értődik. És akkor jön utánad, akkor utána már fenyegetőzik, hogy akkor miért nem veszel abroszt. És általában ilyen parkolóban támadják el az emberre, hogy honnan szerzik ezeket. Nem mindig azon gondolkozom, hogy oké, de honnan van az áru. Bizony. Tudod? És hogyha elég kitartó vagy, akkor az eredeti árnak gyakorlatilag a tizedért is megveheted, ha nagyon akarod, mert 10 perccel később már nem 10 000, hanem 1000. Persze. Fura módon. Igen. A legdurvább, amit nekem el akartak adni, az bőrönkészlet volt. Tehát bőrönt kivett a bőröndből a kis bőröndöt. Ilyen matrioska babaszerűen így. És kivette a kis bőröndből a még kisebb bőröndöt. És mondta, hogy testvérem. És azt gondolná, hogy itt már vége van, de még ebből is tudok venni, még egyet. És álltam ott az autó mellett, és nem akartam elni. Kiszedett még egy bőröndöt, abból egy kis táskát, visszatette, olyan volt, mint Rodolfo. És eltűnt egy bőrönd, előtűnt másik kettő. És a végén itt van egy tubákos szelence. 3 bőrönd, 2 bőrönd. Hát mondom, már csak a show miatt megveszem ezt a 3 bőröndöt, és azt lenyomom otthon a Vikinek, hogy mit szól hozzá. Mekkora jó vételt csináltam, vettem 3 bőröndöt. Na mindegy, írjátok, hogy hol tartanak, jó? M7-es 141-es kilométer, kövessük őket. Jó, hol vannak, mit csinálnak? Mindenki figyeljen. Kállai Sanders tovább jutott? Igen. Igen? Tovább. De nem vert meg senkit? Nem rúgdosod senkit össze a parkolóban. Jó, illetve nem volt baj. Csak simán énekelt, és tovább jutott. Csak énekelt, én úgy tudom, hogy csak éneklés volt benne. Jó, az osztrák versenyzőt láttad? Conchita Fuzzot? Conchita Fuzzot. Hogyne. Tehát nem is tudtam aludni egyébként éjjel. Nagyon szenzációsak az osztrákok, de tényleg komolyan mondom, hogy én ezt már évek óta tolom, hogy nem kéne ennyire komolyan venni az Eurovíziót, ez az egész egy gag, Ilonkát és Szintibolyt kellene elindítani, higgyetek el, odaérnének, az első háromból benne lennének. Az osztrákok elindítottak egy travit, aki úgy travi, hogy közben ragaszkodik a szakálához. De az bejön neki a régényéből. De nőnek van öltözve, brutálisan jól néz ki, egy kádban fürdetik a videóklipben tejben, gyönyörű, hosszú, hullámos haja van, az egész tök szexi egyébként, ahogy kinéz, de olyan brutális borosta van a fején, igen, amit nem nagyon tudsz hova tenni, és azt mondta, hogy ő nő, de a borostájához ragaszkodik. Tehát vidd bele még egy csavar, ő nem férfi, aki nő, hanem ő egyébként nő, aki férfi, de még közben a borostájához is ragaszkodik, és őt indítják az osztrákok. Hát nem zseniális. Ha lentről fölfele kezded nézni az embert, akkor nem zavarodsz össze. Nem szabad elkövetni azt a hibát, hogy föntről lefele kezded nézni. Lentről fölfele viszont, és ott van a végén a csavar. A borosta. És olyan borosta, hogy az döbbenet. Mi miért nem tudtuk volna felöltöztetni, vagy egy nőnek beöltöztetni a Kállai Sanderst? Talán azért, mert nem akarta volna. Talán azért, mert erre nem megmondott volna. Mert akkor biztos, verekedés lett volna a végén. Mert akkor meg jeleütött volna valakit. De hogy nem zseniálisak az osztrákok? Nagyon. Tehát ők ezt ennyire veszik komolyan. De mondjuk, ha azért Conchita tud énekelni, és azt valljuk be. Hát, hogy most Conchita énekel, vagy valaki ezt neki aláénekli, nem tudom. Conchita Fuzzo, vagy milyen? Vuc. Conchita Vuc, így van, ez a neve. Pali, aki nő, de Pali. De mégis Pali. Tehát ilyen 6 csavart vittek a történetbe, szenzációsak. Na jó van. És most Conchita tovább jutott? Hát Conchita egyértelműen. Persze. Igen, benne hát volt most az osztrák a mezőnyben a 10-es további jutóban? Hát így van? Őre azért szerintem még kíváncsiak sokan meg. Hát nyilván, hogy az első találkozást kihevertik, azért vágynak egy másodikra is, vagy tudják, hogy ébren vannak. Hát ez a Dana International is itt tűnt föl, ugye? Csak ő nő volt, tehát így hogy van. Ő félföld, de ő izraeli, ugye? Most miért kérdezel olyat, amit nem tudok? Én is tudok olyat kérdezni, amit te nem tudsz. Ezen a bolygón él, ugye? Szóval, igen, de ő talán meg is nyerte, vagy ott bukkant föl, nem emlékszem, minden esetre ott futott be. Na most... Ő is jó volt egyébként. Ő mondjuk inkább, tehát hogy ő azért egy picit nőiesebb volt, mint Conchita. Igen. Ő csak igen. Alul volt borostás. Na mindegy, Conchitának drukkolunk. Conchitát nagyon szeretjük. Teljes szívemből. Csak mondom egyébként, hogy addig simogas még meg tud, hogy igaz Dendit, amíg be nem jön érte a Timi. most kivittem őket, igen, mert hogy már kezdett egy ilyen elég masszív, sűrű ájér lenni bent a stúdióban. Nem baj, ugye? Nem, az a fura, hogy miután kivitted, akkor is megmaradt. Ezen el kéne gondolkodni. Amikor visszaléptem a küszöbe. Óven bácsival és Beru nénivel játszunk már is. Óven bácsi és Beru néni.
Nem gond, ha nem vágod a pároloktatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Most írják, hogy nem volt tegnap az osztrák dal, úgyhogy nem jött be a blöffünk. Bocs, azt hittük, hogy benyeli. Szeretem egyébként, hogy úgy blöffölsz, hogy tovább jutott. Hát, ha bejön, szóval most ez nem. Azért nem rém lett, mert hogy felolvasta tovább, vagy felolvasta a kislánya továbbítókat, és nem mondta az osztrák. Uh-huh. Elmondta, hogy kik jutottak tovább, de nem volt benne az osztrák. Akkora, hát, akkora blöff király ez vagy. Jött be. Ez van. Ha bejön, tudod, ez kéteséges. Ha bejön, a mennybe mész, ha nem, akkora bukó. Most ennyi van. Nem, hogy majd legközelebb megint próbálkozok. Tehát akkor csütörtökön énekel buc? Igen. Talán igen, talán nem. Megint bajba kevertük magunkat, mert semmit nem tudunk az Eurovízióról. Halló, jó reggelt! Halló, jó reggelt, sziasztok! Hello, Anett, jó reggelt! Jó reggelt! Anett, honnan hívsz minket? Nyírbogátról. Nyírbogát. Nyírbogátról. Uh-huh. Mit csinálsz ott? Hát jelenleg itt hol vagyok, nem csinálok semmi különöset. De önszántadból vagy otthon, vagy esetleg most azért, mert... Fogva tartanak. Igen, mert nincs munkád sajnos. Nincs munka. Nincs munka. Aha, mit csinálnál? Mindig meg szoktam kérdezni, hát ha? Sose lehet tudni. Hát most szeptembertől szeretnék elmenni egy ilyen kereskedelmi iskolába. Uh-huh. Ja, hogy is suliba megy szeptembertől. Uh-huh. Oké, okay, Anett, szokott menni a Óven bácsi Beru néni? Igen, azért is elmondtam. Na, megnézzük. Jó, figyelj, mutatjuk, mit csinálnak. Jó. Futnak. Igen, ugye? Futnak, a múrván. Kocognak. Valószínűleg igen, túját loptak egy közparkban. És mutatjuk, mit énekelnek, figyelj. Én tényleg nem látom, hogy mi van a képernyőn, de én már ebből kitaláltam. Ez igen. Egy ilyen nagyon nagy retro klasszikus. Én látom, hogy mi van a képernyőn, és én is. Így van. Ja, mi? Hát nem igaz. Hogy nem, mutatjuk, figyelj. Ez egy olasz szám, ugye? Szó, olaszos. Olaszos, ha. Egy picit, igen. Jó, mutatunk egy hosszabbat. Jó, kivettük a bögrét, figyelj. Na, innen már. Úgy tudom a számot, meg az... Hát, nem tudom a címét. Igen, kéne nekünk vagy egy előadó. Igen, hát ha ezt nem tudod, akkor... Semmi? Semmi, sajnos. Na figyelj, megmutatjuk, hát a beugrik. Figyelj, ez lett volna. Igen. Gypsy Kings. Így van. Bizony. Egy úgy 10-15 éve keresztül mindig csak azt mondta erre a számról, hogy ez a Cantare. És most is így gondolod. A Cantare. Ez lett volna. Bizony. Jó, köszönöm szépen. Nem volt nehéz, Anett pedig. Hát számom volt, csak nem tudtam a címének az előadóját, de úgy ismerem a számot. Igen, ez egy tipikusan az a dal, amit mindenki ismer, de ha meg kell mondani az előadót, az már egy picit nehezebb. De jól érezzük, hogy Szomi lettél egy picit? Hát igen. Igen. Mert már többször próbálkoztam, aztán és végre bejutottam, és nem kapok bögrét. Legközelebb, jó, ha sikerül? Kitartás. Jó. Anett, köszi a játékot, ciao. Hello. Ráadásul délután jön a görcsös fejfáj. Így van, este meg az ödéma, úgyhogy mindenki reszkessen. 4 perc, pontosan 8 óra, jövünk a hírek után. 8 óra múlt pontosan 13 perccel, jó reggelt kívánunk minden hallgatóknak. Hello, Jani! Hello, szia! Szia! Pali! Jól vagy? Jó, hát egy olyan, okay? Picit érzem, hogy közeleg valamilyen front, kicsit félek tőle, hogy délután görcsös fejfájásra fogok majd panaszkodni, mert én front érzékeny. Így van, az nem most lesz, nyugodj meg, most minden jó, de amikor már azt gondolod, hogy minden jó, délután jön a görcsös fejfájás, az ödéma, a szürke ájog és a hideg front, így van. Tehát akik bármire érzékenyek, azok bármitől féljenek. A biztonság kedvéért egy körül bepelenkázom magam. Így van. Jövő héten turnéra indulunk, ugye, ami nagyon-nagyon fontos. Lesz. Morning Show, nagy országjáró turné indul jövő héten hétfőn. Megyünk Debrecenbe. Már egyébként vasárnap, ki így, ki úgy, autóval, vonattal, lovaskocsival, gyalog, többféleképpen vágunk neki. Én Intercity TDI-vel. Intercity-vel megy, így van, Feri autóval, én autóval, ott lent találkozunk majd, remélhetőleg hétfő reggel, Debrecenben leszünk. Hova tűnt a cetli, amit oda kitettem magamnak? Ja, oda te kitetted magamnak. Feri kivitte magával. Még az előző nap. Tegnap este nagyon szaladt. Ugye a Nádor utca és a Dósa Nádor tér torkolatánál leszünk, mondjuk a debrecenieknek, ott vagyunk május 12-én. Viszünk nagyon-nagyon sok készpénzt,
és rengeteg nyereményt, amit ott lehet majd nyerni. Ott leszünk hárman, viszünk ajándékokat, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel. Jó, aztán Miskolc, Székesfehérvár, Győr, Pécs, ezek a turné helyszínei. Jövő héten hétfőn kezdünk át Debrecenben. Feri remélhetőleg meggyógyul addigra, és mi se robbanunk le, mert ez a vírus itt körbejár a stábban. Laci kezdte, most elromlott Feri, alul-fölül romlott, aztán mondjuk neki, hogy ne is jöjjön már be a héten, inkább, hogy ne fertőzzön meg senkit. Remélhetőleg egyben leszünk, és ott tudunk lenni mindhárman, jövő hétfőn. Jó, hát hogyha kiszáradott, akkor jöjjön még. Tessék? Tehát, hogyha elapad. Jó, ha elapad? Így van, hogyha elzárja a zsilipet. Ő sose tud elapadni. Egy akkora test nem tud elapadni. Mondjuk ez is igaz. Ez is igaz. Vagy pedig passzolgassák egymás közt. Már Lacival? Igen, Lacival. Ja, Laci, Feri, Laci, legyen beteg. Igen, legyen egy kicsit ilyen falteniszes. Úgyhogy Ferinek jobbulást kívánunk, reméljük, hogy meggyógyul. Így van. Egyébként nyugodtan írjatok neki a Facebook oldalára, meg a mi Facebook oldalunkra is, és lepjétek meg azzal, hogy mondjuk amikor a visszajön, már 252 000-en vagyunk a Facebook oldalunkon. És ezek nem vásárolt lájkok, ugye? Hát, hogy lenne már az? Mert tudjuk, hogy... Hát, ha vannak így, mondjuk ilyen tisztátalan eszközök. Tisztátalan eszközökkel nőtt az elmúlt 3 hónapban 150 000-et. Bali Jani, a bőrkabátosok már nincsenek az M7-esen, ezt Gabec küldte nekünk. Igen, ezt többen elküldtétek, hogy most igazoltatják a rendőrei az M7-esen a túrázós török batyusokat. 2 rendőrautóval fő a biztonság, ez Zozó küldte nekünk. Körbevették őket. Bizony, igazoltatták őket, és vásároltak tőlük egy teljes dunyhaszettet. 4 bőrkabátot, némi 12 karátos aranykarkötőt, illetve késkészletet. Tehát lehet, hogy tényleg a rendőrök most azért vannak ott, nem is azért, hogy felszedjék őket, vagy letereljék őket az emetésre, hanem zajlik egy ilyen, mennyiért adod a kést, tesó? Simán lehet, hogy egy vihepaplant akarnak vásárolni, nem? Megveszik és tovább állnak? Na, a lényeg, hogy a rendőrök hallgattak minket, úgyhogy már körbevették a bőröndösöket. Autó versus motor találkozott a 11. kerület Fehérvári Lecke utca sarkán, ezt Laci küldte nekünk, valamint Győr szemérén a pápa felül érkezőket mérik egy fehér Seatból, ezt Imcsi üzente. 47-es főút, Orosháza, 162-es kilométer, Szelvény, kék Skoda, ott egy trafi van, Rick küldte nekünk, és a 142-es kilométernél mérnek a rendőrök az M1-esen Bécs felé, ezt pedig Lengő üzente nekünk. Na, ez a helyzet a közlekedés frontján. És van egy SMS, az érdekes, kérlek olvassátok be, tegnap megbüntetett egy BKK-s Kaller a ráckevei héven, mert nem 2014-es jegyet lyukasztottam. Eddig senki nem hallott ilyen határozatról, kiderült, hogy március 30-ától van így, hogy nem érvényes az előző évi jegy, ezt tudnia kell mindenkinek, írja Kivi. Kivit fölhívjuk, gyorsan megkérdezzük, hogy mi ez pontosan. Érdekes, hát te vagy a nagy BKK-s, vagy BKV-s. Hát, no? Igen, én azért kíváncsi lennék rá, hogy mennyiért vásárolt annak idején ezt a jegyet, mert hogyha mondjuk azóta már emelték a jegynek az árát, akkor igazából hát valahol jogosnak érzem ezt az intézkedést. Hát nem jó, hogy adok egy jegyet, meg adok aprót? Hát én nem, ilyen nincsen. Adok 300 forintos jegyet, meg odaadok még 50 forint aprót? Ilyen nincs? Ilyen nincsen. Na mindjárt megkérdezzük, mi történt. Kivi, hello, jó reggel. Sziasztok. Szia. Hello, mi történt veled a ráckevei héven? Hát felszálltam Pestercétenek, és Léci, vegyétek halkabb. Léci! Rádió műsort csinálunk. Még ott vagy a hívem? Nem, ja. Mellózom. Lyukasztottam, láttam, hogy jön az ellenőr, leültem, oda jött hozzám, ránéz a jegyemre, mondja, hogy tudja, hogy ez nem érvényes. Hát mondom, miért, most lyukasztottam ki. Mondta, hogy 2009-es a jegy, és hogy januárban jött az a határozat, hogy nem lehet előző évi jegyet használni. Édesapám BKV, és megkérdeztem tőle, állítólag márciusban jött ez a határozat, március végén, és hát végül is megbüntetett 16 000 forintra. Megkérdeztem tőle, hogy nem lehet ezt máshogy megoldani, lyukasztottam, nem akartam elviccelni az egészet. Mondta, hogy nem, így kell eljárnia, felhívtam ismerősöket, BKV-sokat, megkérdezték az osztályvezetőt is, mondták, hogy jól járt el végül is a Kaller, csak éppenséggel más Kaller meg lojális lett volna, ő meg valószínűleg egy újonc volt. Add ki magadból, nyugodtan. Persze, nyugodtan. De most nem fog vissza magad. Persze, mondd el, amit gondolsz, nyugodtan. És hát igazából úgy lehetett, mondtam végén, hogy úgy lehet megoldani, hogy ráírja a csekre, hogy bemutatásra, és 2 napon belül szerezzek egy olyan bérletet, ami még a büntetés előtt érvényesítve volt. Hát szerencsére tudtam szerezni, és bemutattam. Már kinek a bérletét? Hát ismerős. Bárkiért. Igen. Aha. Csak ne legyen kitöltve. Hát
Igen, szerencsére olyan toll volt, amit ki lehet radírozni, olyan tollal volt kitöltve. Ezt meg sem hallottuk. Na, ezt nem, nem, fúj, ez egy fertő, amit csináltunk. Igen, és akkor bemutattad? Bemutattam, és csak 2000 forintra büntettek. Akkor még megúsztam. De figyelj, azt mondtad az előbb, hogy 2009-es volt a jegy, az nem tavaly volt, az 5 éve. Ez így van, csak hogy mi utána néztünk párommal, és nem volt sehova írva, hogy ezt nem lehet felhasználni. És hát úgy voltam vele, hogy jól van, akkor veszek majd másnap bérletet, és hát meghúztak. Hát, ezt nem tudom, hogy jön most ide, de ezt értem a tudatkodóan, hogy ez szerintem nem egy rossz dolog, de most maradjunk a témánál. Ez egy hiánypótló tevékenység volt, mert régóta nem foglalkozott elő. Igen, hagyjuk a magánéletedet. Viszont majd ne tedd le majd léci megszólalás után, mert én dumálnék azért még előtt. Hogy történt, mi történt? Igen. Értem, hogy meghúztak, de nem érdekel a magánéletet. Szóval a lényeg, hogy... aha... És 2009-ben mennyi volt még egy jegy? 60 milliárd mil pengő? Vagy, tehát, hogy, mert 290 forint, és a mostani meg 350. Igen. Szóval 60 forint miatt büntettek meg 16 ezer forintra. Na de most akkor végülis nem büntettek meg, mert be tudtál szerezni egy jegyet hát, illegális módon. Igen. Aha. Azt hiszem, hogy van valami olyan szabályozás, hogy a 2012-ben vagy a 2012 év előtti vásárolt jegyek 2013. december 31-ével megszűnnek, írja ezt nekem, onnan nem vagyok ilyen okos, mert utoljára 20 éve BKV-ztem. Hihetetlen, hogy fejből vágod ezeket az jó szabályokat. Vannak hibáim, az egyik a felkészültségem. És 2011. március 31-ig lehet becserélni. A 2013-as jegyek érvényesek most jelen pillanatban. Ugye? Aha. Ez itt a pénztáros mondta el. Most ez hogy van, akkor én kérdezem én. Tehát most találok egy 2009-es jegyet az én zsebemben. Viki, maradj vonalban, csak ezt megbeszéljük, mert Jani a nagy békás. Nekem akkor föl kell mennem a BKK oldalára, és meg kell néznem, hogy most éppen mi az a hatályos jogszabály a jegyekkel kapcsolatban? Vagy ez hogy van? Vagy friss jegyet kell vennem? De figyelj, Viki, te mit csináltál egyébként az elmúlt 5 évben? Gyalog jártál? Vagy külföldön voltál? De most komolyan. Tehát, hogy... Vagy egy időutazó vagy? Vagy kiesett az elmúlt 5 év? Hozzáteszem azt is, hogy reggel még elfogadták ugyanazt a jegyet. Aha, tehát, hogy kétszer... Nem ugyanazt, hanem aha, azt a jegyet. Most megint elszóltad magad, tehát kétszer utazol ugyanazzal a jeggyel. Nagy csaló vagy te. Meg kiradírozhatótól, meg hasonló. Na most na. Azt nem kérdezted, Viki, hogy az nem jó, hogy mondjuk van nálam 2009-es jegy, abból kettőt lyukasztok, és akkor még a BKV ad nekem 150 forintot vissza. Megkérdeztem, hogy vehetek-e tőle jegyet. Igen. És azt mondta, hogy nem. Tőle nem lehet venni, mondom, de Kaller, hát könyörgöm. De így mondtad. Ott volt a névjegy kártyája, hogy Mr. Kaller, vagy Kovács Kaller. De, na de Kaller, kérem. Kaller Nagy József. Kaller én Nagy Erika József. És mondtad neki, hogy na de Kaller, kérem, hát hagyj vegyek egyet. Nagyon szorakoztató vagy. Figyelj, de hogy azt megértem, hogy a kalauzon nem lehet jegyet venni, mert akkor senki nem venne jegyet, mindenki arra bazíroz, hogy majd, ha jön a kalauz, akkor megveszem. Tehát én ezt értem, hogy ezt mondjuk nem engedik, mert az a sötét középkor lenne. De hogy te akkor végülis jó hiszeműen jártál el, te nem akartál igen. csalni, nem? Ugye? Nem akartam egyáltalán. Jó fej volt a Kaller? Nem. Nem? És mit mondott arra, hogy nézze Kaller? Jó, persze, hogy nem volt jó fej, hiszen megbüntett, de hogyha mondjuk átengedett volna, vagy azt mondta volna, hogy bocs, nem, én nem fogom betartani a jogszabályokat, miszerint már március 30-ától nem érvényesek a tavalyi vagy korábban vásárolt jegyek, akkor meg azt mondanád rá, hogy jó fej, pedig csak jogkövető volt igen. az ember, valljuk be őszintén. Van, csak még a BKV-sok is mondták, többen is, hogy ilyenkor nem illik úgymond megbüntetni. Uh-huh. Nem illik? Hát nem lojálisan járt el, mert én tényleg lyukasztottam, leültem, jött, mutattam, van Millennium Teleptől egy kiegészítő bérletem, azt is felmutattam, és még így sem fogadta el. Hát nem volt jó indulatú. Hát egyáltalán nem. Hát, tök, mert marha szimpi vagy, meg hogy így beavattál minket a magánéletedbe, és így meg pláne, de hogy így de azért én nem tudom azt mondani, hogy akkor most így a szemét ellenőr, ne rohadék, hát, hogy megbüntetett. Igen, tehát egy X éve lejárt jeggyel, hát az 290 forintos jegy, azóta már egy picit emelték, meg párszor cserélgettük ugye a dolgokat, tehát hogy így érted, 350 forintba kerül most, nem 290-be. Igen. Igen, tehát mondjuk nem mindegy, hogy 16 ezeret fizetek, vagy 60 forintot. Hát igen, ebben csak akkor az már egy szubjektív dolog, hogy most hogy tegyen különbséget a büntetés, ez egy exakt dolog, büntetni kell ekkor és akkor, tehát nem teljesen jogos a felháborodás, de akkor bemutattad, és akkor nem kellett büntetni. Uh-huh. Hát szerencsére nem. Aha, tehát először de... egy régi lejárt jeggyel próbáltál lógni, majd egy hamis bérletet bemutatták. Nagyon jó.
Nagyon szép ez az ország. Hát ezért tartunk itt. Mi a munkád egyébként? Mit csinálsz? Hát nem szeretném ezt elmondani. Te miért? Valutázol vagy? Hát... vagy. Hát de most komolyan vagy, itt tudom én ízétek. Nem, csak itt nem lehet telefonálni. Ja, nem lehet telefonálni. Ja. Az egész napod egy csalás. Lejárt jegyel utazó. Bemutatsz egy hamis bérletet. Nem lehet telefonálni a munkahelyeden és telefonálsz. Hát, mi vagy te? Igen. Ki vagy te? Hogy lehetsz egyre laza? És hányan vagytok most ott? Hát egy tizenpáran. És van, aki dolgozik, vagy mindenki téged hallgat most? Hogy... Mindenki téged hallgat. Uh-huh. Na jól van. Most mit vártál, hogy mi melléd álljunk ebben a BKV sikkasztásban? Nem, csak sok emberrel beszéltem, uh-huh. és senki nem tudott erről a határozatról, és szerettem volna felvilágosítani az embereket, hogy nehogy más is így járjon, mint én. Uh-huh. És a többiek egyébként, a munkatársaid mennyire éreznek veled együtt? Most már tényleg térjünk szerintem a lényegre. Őket mikor húzták meg utoljára? Mikor húztak meg titeket? Nézd, de ezzel az erővel egyébként felmutathattál volna egy 1967-es bérletet is, fizethettél volna koronával, és lehetett volna 4 milliárd millibengő, és hát mondhattad... erre pont nem gondoltam. És mondhattad volna, hogy elnézést, a jövőből jöttem, a múltban élek, bocsánat, nincsen nálam semmi, csak korona, érted? Így van, hát de nem... van nála másfél kiló árpa, meg némi tarkabab, ha esetleg elfogadnál. Nagyon. Szóval, hogy meghallgattuk a történetedet, de sajnos tudod, hogy ha valaki a hallgatónkkal kezd ki, az a családunkkal kezd ki, vagy velünk kezd ki. Nekünk ez a jelmondatunk, hogy aki a hallgatónkat bántja, az minket bánt. Mindenkit visszahívunk, kiállunk, értetek, de jelen pillanatban át kell adnunk a rendőrségnek. Nem tudunk más tenni. Tehát... Igen, sajnos fel kell dobnunk a saját érdekükben, mert különben bűnpártolásért minket varnának. Nem akarunk bűrészt. Aló, telefon betyár, kijött. De más jó, módszerrel hát... nem próbálkoztál ugye a Kallernél, tehát például nem gomboltad ki a legfelső gombot, nem néztél a kacéra, és nem kérdeztem meg tőle, hogy elintézhetnénk-e esetleg másképpen Kaller elvtárs. Nem volt illetve ilyen. Úr, illetve barítás, kartárs. Nem volt ilyen, ugye? Nem. Na jó van. Na jó van, Miki. Próbálj meg akkor mai jeggyel, vagy legalábbis az ezévi jeggyel, vagy maximum. Vettem bérletet. Vettél jó. bérletet. Idei? Vagy valaki, igen. vagy féláron megvettél egy 2007-est? Igen. Ki nem töltötted? Akkor már egyesítették Pestet és Budát, amikor azt a jegyet kiadták? Igen. Mire szól az első gőzhajóra? És mi van a kezedben? Egy daguerotípia? 1893-ban? Viki, vigyázz magadra, jó? Köszi. Csak óvatosan a konflis jegyeddel. Figyelj, és ne lepődj meg, már nem lovak húzzák a... Tehát már nincsenek lovak bekötve a hívvel, én ne azt várd, jó? Tehát szállj föl, már kézed árammal, mert fura dolog ez. Nagyon már... durva egyébként. Van már 4-es metró is, nem kell várnod a postakocsira. Köszi, Viki, ciao. Sziasztok. Hello. Hihetetlen. Döbbenet, tényleg. 1866-os jeggyel utazik, és kiborul, hogy megbüntetik. Hát milyen cudar világ ez? Nem akarok egy ilyen világban élni, ahol megbüntetik az embert, mert 6 éve lejárt jeggyel utazik. Hát szörnyű világ ez. De tényleg egyébként. És már vannak hidak is a Dunán például, nem kell egy tutajjal. Na, egy érdekes témával folytatjuk majd a hírek után, de már most mondjuk, hogy jönnek SMS-ek, jó? Írjanak azok, akik jelen pillanatban állapotosak, vagy terhesek, bár nem nagyon szeretem ezt a szót, mert legújabb kutatások szerint bizonyos dolgok hiányoznak a nők szervezetéből, és egyre sűrűbben fordul elő az, hogy a nők a szenet, vagy pedig a sarat kívánják terhesen. Ez egy nagyon érdekes dolog. Sarat akarnak enni a nők, igen, egy brit kutatás megállapította. Ez mekkora baromság. Hogy felborult bizonyos tápanyag felvétele a szervezetnek, és egyre több nő kíván egyre több fura dolgot, és például brit nőknél megállapították, hogy kívánják a szenet, megmondhatatlan okból kifolyólag, vagy kívánják a sarat. Sarat akarnak enni, mert hogy abból akarnak valamit a szervezetükbe pótolni. Akkor lehet, hogy a Feri is terhes. Viszont is a kívánja a szenet mostanában. Igen, Pécs mellett felfalt egy szénbányán, ott látták utolja. Igen, megtámadott egy pőrekocsit kőbányán. Annak próbálunk majd utána járni, hogy hallgatóink, akik szültek, vagy éppen szülni készülnek, mit kívántak. Igaz ez a brit kutatás, hogy egyre furcsább dolgokat eszünk, egyre furcsább dolgokkal. Ugye az, hogy az édeset a savanyúval, vagy a sósat a savanyúval, vagy amit a mézet az ecettel. Ugye hát ezek megszokott dolgok, ha az ember állapotos. De mégis megkeressük azon hallgatónkat, aki a legfurább dolgot kívánta. Jó?
Hogy mennyire kívánnak a magyar nők sarat vagy szeret, azt nem tudom. Tehát a kutatásban ez van. Ezt a hogy... sarat, ezt nem értem. Mi az a sár? Mi az a sár? Hát nézd, a sár egy olyan szó, amit a eső után keletkezik, és lent van a földön. A föld és a víz egyveleget. Vizes földet kívánnak a nők, igen. Szenet és vizes földet. Jó? Úgyhogy ennek próbálunk majd utána járni, hogy a magyar nők mit kívánnak? Mi a legextrémebb? Nátok mi volt, amikor Móni terhes volt? Hát most már bízom benne, hogy sár volt a szája szél. És nem valami egész. De evett, mit tudom én, ecetet mézzel, vagy káposztát, savanyú borkával, egy kis puncskockával, nem volt ilyen? Fie, ő gyakorlatilag mindent megevett a hűtőből. Ő még az amóniát is kiszippantotta belőle. Tehát ő mindent, de most komolyan. És ez azóta változott? Így van, így van. Vannak ezek a szaktanító golyók, egyszer úgy kellett kicsavarnom a kezével, hogy azt ne falja fel. Ő mindent. De ennyire beindult? Láttam amikor... is rajta egyébként. Igen? Hát, de volt is teljesen rendesen. Na jó, na hát akkor. Na jó. Azt hiszem, hogy kicsit több részlet a kelleténél. 8:30 pontosan, jó? Esetben számunkat mindenki tudja, azért mondom 06-70-645-00-00. Jövünk a hírek után. 3:49 lesz pontosan 4 perc múlva. Hát ha valaki azt gondolom, hogy a britek hülyék és milyen kutatás ez, higgyetek el, nem. Mert hogy özöllenek hallgatóinktól az SMS-ek, és nem gondoljátok, hogy ki... mit, mivel eszik vagy evett, amikor terhes volt. Ugye a brit kutatás arról szólt, hogy a brit nők állítólagosan, és most már látjuk, hogy nem csak állítólagosan, mert hogy magyar SMS-ezőink is ugyanezt írják, ugye állapotosan kívánják a sarat, vagyis egyre többen akarják megmondani, hogy a földben van valami, ami elsőre furának hangzik, de mégis ugye az ember teste tudja, hogy mi az, amire szüksége van, amit onnan tud pótolni, valamilyen ásványi anyag, vagy nyomelem, vagy bármi. A sarat és a szenet kívánják a terhes nők, és azt mondják a tudósok, hogy ez azért van, mert egyre több nyomelem, rosszul szívódik föl, nem szívódik föl, vagy egyfajta hiányként jelentkezik a hiánya ugye a szervezetben, és ezért a brit nők ezt akarják enni. És arra kértük hallgatóinkat, hogy írjanak nekünk, hogy ők mit ettek, vagy mit esznek jelen pillanatban állapotosak, és egészen elképesztő SMS-ek jönnek. Tehát tényleg azt gondolom, hogy a legdurvább az, amikor savanyút eszel édessel, vagy mit tudom én, savanyú cukrot eszel mézzel, de hogy ennél sokkal durvább dolgokat esznek. Itt van egy hallgatónk, aki rögtön elmondja, hogy mi. Timi, hello, jó reggel. Hello, sziasztok! Szia. Hello, Timi, te mikor voltál terhes? Hú, hát 12 évvel ezelőtt. 12 évvel ezelőtt. Na, és te mit kívántál, vagy te mit ettél, vagy ittál? Hát... én szagot kívántam méghozzá a bicikli guminak a ne, szagát. Nem mondod komolyan. De. A bicikli guminak a szagát? Igen, igen. És még megláttál egy bringát, ami elmented a Margit szigeten, megállítottad, lestopoltad, körbeszimatoltad, és tovább engedted? Nem. Bementem a bicikliboltba, és ott úgy elidőzgettem egy kicsit, jó mélyeket lélegeztem. Ez tök király. Kértem egy gumit, ezt mentem tovább. De olyan volt, hogy mondjuk egy hiper előtt rajta kaptak, hogy a kerékpártárolónál térdelsz, és szabad. Figyelj, elmondtad akkor ezt a nőgyógyászodnak, vagy a dokinak, hogy ez mitől lehet, vagy ez mi lehet? Nem mondtam. Uh-huh. Arra gondoltam végül is, hogy hát ez már az utolsó hónapokban volt, hogy lehet, hogy azt jelzi, hogy közeledik a szülés. És ez meddig tartott, vagy mennyi ideig szagolgattál bicikli gumikat? Hát egy olyan 3 hétig biztos. Az utolsó 3 hét, én úgy emlékszem. Az igen. Pedig mondjuk már teljesen gumit szagolgatni. Eső után köpönyeg. És volt más is, vagy ez volt a legextrémebb, hogy bicikli gumit szagolgattál? Hát nem tudom, kovászos uborka, vanília, fagyival ilyenek voltak. Sokan írják, igen, hogy a savanyút az édesel. De most már nem szagolgatsz gumikat. Most nem. Aha. Na jó van. Oké, Tibi, köszi, hogy elmondtad. Én is köszönöm. Ciao. Sziasztok. Itt van Ildi. Hello, Ildi, jó reggel. Sziasztok. Szia, Balázs. Szia. Hello. Én vagyok az, aki penészagot szipúzott a sarokból. Máhogy? Sarokból? A sarokból. Aha, de igen. Hogy? Tehát, hogy te is szagot kívántál? Igen, uh-huh. Szagot kívántam. Hát kívántam én mást is, de a penészagot azt nagyon szerettem. Akkor fel sem tűnt, hogy hát ez a terhesség miatt van, hanem majd csak utána. Uh-huh. Akkor már a terhességem vége volt, és már utána nem kívántam. Hát mind a két terhességemnél, az első az 3 évvel ezelőtt volt, a másik meg 2 évvel ezelőtt. Aha, és ezek ilyen klasszikus penész szagok voltak a szobasarkában, ilyen másféle nemes penész, mint amilyen túlérett kamembert, az nem jöhetett szóba? Nem jöhetett szóba. Ahol egy kicsit ízesebb volt a fal, ugye az érződött az a dosszag, és én ott szagolgattam. De ezt hogy kell képzelni? 4 kézláb mászkáltál a lakásba, és szagolgattad? Vagy létrára álltál? Vagy beültél egy sarokba? Vagy ez hogy volt?
Nem, feltűnés nélkül beültem, így van, odaálltam, és akkor nagy levegőt vettem, lélegeztem. Úgyhogy én ezt szerettem. Még az egyik szekrényünkbe is értődik ez a dosszag, az egyik nyírkosabb sarokba, és én azt a szekrény nagyon gyakran kinyitottam. Azért én belegondolok, hogy mondjuk ilyen hajnak kettőkor kimentem volna a WC-re, és láttam volna a fal Moli felé fordulva, ott állva a Monit fehér ruhában, mint az ideglelésbe. Szagot, én valószínűleg felsikoltottam volna. Jöttél volna a kis kezes lábosodban ki. Te jó Isten! És ezt mondták a dokik, hogy ez mitől van, vagy hogy mit próbál az ember pótolni? Én nem kérdeztem. Nem is kérdeztél? Nem. Nem, mondom, akkor ez annyira nem tűnt fel, hogy hát én a terhességem miatt kívánom ezt a szagot. Ez majd csak utána tudatosult bennem, hogy ez valószínűleg a terhessége miatt volt, hogy hát én állandóan dosszagot kívántam, szagolgattam. De eltűnt azóta, hogy tehát most már nem állsz. Nem, most már nem állok, úgyhogy gyakrabban takarítok. Mekkorák a gyerekek? Az idősebb 3 éves, a kicsi meg másfél. Ez nem is volt annyira régen, azt hittem, hogy nagyobbak. Nem volt régen, nem. Na jó van, köszi, hogy elmondtad. Hát, ciao, Willi. Hello, hello, hello. Szia. Na nézzünk egy-két SMS-t. Terhesen imádtam a forró kátrány illatát. Ezt Marci küldte nekünk. A nővére, amikor áldott állapotban volt, a kipufogó gáznak nem tudott ellenállni, valamint akkoriban festettük a lakást, és a falat nyalta. Na jó, ezt már nem hiszem el. Ugye, hogy mindig azt mondod, hogy hülyék a brittek, hogy ugye sarat esznek, meg mit tudom én, szenet, és közben kiderül, hogy tényleg van benne valami, mert a falat nyalta. Tehát nyilván valamit onnan próbált pótolni. Persze. Kívánta. Nem tudod megmondani, hogy miért. De nagyon érdekes. De milyen falfesték volt? Tehát itt is érdekes, hogy mondjuk vízbázis, hogy értem, hogy ért valami diszperzítés, érted valami. Kismamaságom utolsó 2 hónapjában jégkockát ropogtattam, azokat nem tudom, végül már azzal magyaráztam, hogy biztos eszkimót fogok szülni, és aki épp iglú építése gyúr. Unokahúgom 2,5 évesen a rumos golyóért rajongott, amit mustárba mártogatva eszegetett, mellé meg a pánikot alt hallgat a legszívesebben. Harandika. De hogy itt az unokahúga 2,5 éves nyugtat, nem, nyilván nem volt terhes, ugye? De jó, most már sokkal hamarabb érnek a gyerek. Talán még ennyire nem. Piros lámpánál álltunk, ahol egy hotdogos volt a közelben, félre kellett állunk, a férjem beállt a sorba, és kért 5 adag mustárt, megjegyezve, hogy a nejem kívános. Egyik barátnőm Baracklekváros kakaós kalácsot evett kolbásszal, és tejet ivott rá, nézni is rossz volt, írja Meli. Nem vicc, a párom igaziból kívánta a földet. És a pincefalat akarta nyalni. De tényleg, írja Sanyika. Látod? Tehát, hogy ez Magyarországon is van. Jó, nem hát a sok kis gazdával előfordul, hogy kívánják a földet, érted? De, de honnan tudják, hogy mi az íze? Nem tudom, hogy honnan tudják. Valószínű, hogy a testet milyen tudja, és elkezdett kívánni anélkül, hogy tudnád az ízét, hogy van abban valami. Kóstoljuk már meg. Jó, egyél. nem vagyok terhes. Vagy hát legalábbis nem tudom. Az unoka bratyom párja terhesen a vakolatot ette. A ház sarkából letört egy darabot, és jó ízűen ropogtatta, nekem a szőr fölállt a hátamon. De miért hazudnának? És akinek már be van drájvitolva a ház, az mit csinál? Belepusztul. Én a lányommal voltam terhes, és a falról kapartam le a meszet, és azt tettem. De látod, hogy mindenki azonos... A méz. Akkor itt a méz. Tehát, hogy valami van a mézben, igen. Vera vagyok Ajkáról, nekem ikreim vannak. Fiú, lány, 13 évesek, annó nagyon jól esett a puncs, vagyis savanyú borkával, amit persze az utcán fogyasztottam el, most ismét babát bárok, de nem igazán eszem se fagyit, se uborkát. További szép napot, hello! Terhesen szinte minden nap ettem lilahagymás nutellás zsömlé. Lilahagymás nutellás zsömlé. Ezt még talán le tudnám. Túrós sütét ettem csalamádéval. Az én kicsi párom Erős Pistával ette a vaníliás magnumot. Erős Pistával. Ugye, hogy... Jó, hát az egy kicsit ilyen magyaros csilis csokis történt. Jó, de azért de ritka Erős Pistán. Ikertesom, mikor terhes volt, mákos beiglit evett majonézes halsalátával. ez egy erős recept. Azért ezt próbáld überelni. 7 gyermekünk van, a legkisebb 8 hónapos. Én a mákot ettem napi szinten. Ez Brigi küldte nekünk, így van. Görögdínyért februárra, old meg, ugye? Igen. A feleséged így fölkiált, hogy ő most nagyon kívánja a görögdínyért. Old meg, tudod. Eper zöld hagymával, ide nekünk egy másik hallgató. Látod, hogy vannak itt azért szép dolgok? A párom anyukája a kávézaccot ette várandósan.
Nem vicc. Az nem rossz. Egyél már meg egy kanál kávézatot. Bármikor megeszek. Jó. Kettőt is. De nem fizetek érte? Akkor nem. Csak profitért kabálok észre. Nem adok érte pénzt, vigyázz, ez más. De miért a kávézat, miért olyan természetes, hogy megeszed mert, a kávézatot? Mert a kávészemeket is elrácsálja az ember. Tehát, hogy abban szerintem semmi extra nincs. Nekem most ez a sár, ez nagyon magas. Már nem úgy, hanem hogy egyébként, hogy az hogy eszik meg, meg mit esznek meg rajta. Nem, tehát, hogy milyen az íze. Na, toljunk már be egy bögrével. Én is sarat tettem, és meg is lett utána mindenem, azóta én vagyok Sarapova. Ja. Na jó. Te jó, te jó Isten. Én a 6. hónapban járok, ez ideig nem kívántam a sarat, de nagyon jó illata van. Az anyám azért még annyira rendben van, hogy ne egy... Az agyam azért még... Édesanyám, még rettem alud, hogy meg akadályozom, mindig, hogy kóra számhoz emelem a... Nem csak ékezetek nélkül, az agyam azért még annyira rendben van, hogy ne egyen meg, viszont olyan ételeket is megeszem, amit eddig utáltam. Viszont a gyerkőz utája, a tűzhely mellett állok. Az biztos, hogy a tejfölt nagyon szeretem ketchuppel, meg az asszalt szilvával a ketchupöt, az is nagyon jó. Hmm. Julcsi küldte ezt nekünk. A feleségem terhes, de léci, ne beszéltek a földevésről, mert ha esetleg megkívánja, nincs pénzem egy ifa földre. Köszönöm. Figyeld, itt a legdurább. Hello Balázs, hello Jani, feleségem sódert, homokot és papírlapokat kívánt, amikor állapotos volt. De az abszolút kedvence a friss beton volt. De nem, nem, figyelj. Ne. Most, hogy a friss ne. Beton, hogy szagolgatni, megenni, vagy hemperegni bennem, mi? Hogy a friss beton volt? A kedvence. Mi az, hogy a minden útépítéstől felbukkantatok, és ettetek egy kiló friss betont? Vagy ezt hogy kell elképzelni? Jocka írta nekünk. Papírlapot például én is ettem gyerekkoromban. Tehát, hogy ez simán belefér. Mert azt hittem, hogy ostja. Hát nem, azt hitted, azt mondták, hogy Jani, boldog névnapot, tedd meg ezt az ostját. Igen, anyám mindig átment a másik szobába, aztán jött vissza, igen, tök fura volt, hogy mindig tele volt a szemetes után, ilyen levágott ilyen papír végekkel, meg az ollót is mindig ott láttam a kezelben. Na jó, az érdekes SMS-ek van. A kipufogógáz, nitrohigító és ablakmosó, ezt kívántam terhesen, mármint, hogy a párom írta nekünk, Atter. Tehát azért vannak... Nitrohigító, zacskóba. Azért az is érdekes. Viki, mit evett? Mikor? Hát tudja, most, ma. Ma a két croissant, egy májkrémes zsömlét, fél kiló beglit, négy francia krémes, egy liter kólát és fél kiló grill csirkét. De azt mondta, most nem éhes. Hogy mit evett, amikor terhes volt? Uborkát. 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 Eceteset, kovászosat, kaprosat. Mi vagy te, egy bálint gazdag? Koviubit leginkább. Koviubit. Kovászos uborka. Kovászos uborka. Igen, az egy tök nagy klasszik. Igen, az valószínűleg klasszik. Semmi igen. Beton, semmi papír. Nem, ő semmi sár. ez. Semmi tőzeg, semmi a lábból. Nem. És minden este egy olyan 1-1,5 kiló alma. Azért az úgy lecsúszott. Másfél kiló alma. Reggel alma, este alma, ettől nő a Balázsba. Ettől. És ismert ezt mondani? Nem nőtt, ettől nem nőtt Balázs. Valakivel, várj, is játszunk hármasugrást. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Sziasztok, én a vakontúrást kívánom. Ne, ez már tényleg ne, ez már az inger. Az én inger küszöbömet is meghaladja. De mondjuk van egy olyan sütemény is, tehát lehet, hogy arra gondolt, nem? Valószínű, igen. Csillú írta nekünk. Na. Halló, jó reggel. Jó reggelt, sziasztok! Hello, Kata! Hello, sziasztok! Hello, Kata! Voltál terhes, Kata? Van gyermeked? Igen, 3 évvel ezelőtt. Na, és volt valami, amit kívántál? Igen, a traktorgumit, teniszlabdát. Adjál már, persze! De mi, az illatát, vagy az ízét? Ne, én meg is akartam menni, tehát itt hallom, hogy van, aki szagokra, illatokra, én mondjuk a kutyát leütöttem volna a teniszlabdáért, tehát én nagyon kívántam. De volt olyan, hogy a férjed eldobtam, és sétáltatta a kutyát, és te futottál utána? Utána szaladtam. És visszahoztad? Igen, szag utána. És olyan nem volt, hogy mondjuk egy vonóorgos, ha Harburg kilométereken keresztül vonszolt maga után, már ráradtál hátul a... Hát azért már nagy pocakkal az ember ilyeneket nem tud. Hát azért nem szuper. Rászuper, rászuk le, mondtam. Igen, a hátra. Mindig jön. Tapos bele, Dezső, itt van a Harburg hátulján. Figyelj, és az ízét, aki vántad? Tehát, hogy a gumilabdának az íze, vagy a teniszlabdának, meg vannak ezek a durva gumik, tehát nem ez a...
másféle gumi, tehát nem ez a finomabb gumi, hanem ezek a nagyon durva. Igen, a gumipapucs. Az áruházakban vannak ezek a durva gumipapucsok, aminek ilyen nagyon reszés. Na, például ott fél órákat el tudtam állni. Tehát akkor tudták, akik ott ismertek, hogy igen, hát ez van. Itt a papucsevő, itt a papucsevő. A papucsevő ismét támad. És ott... én átmentem egy kicsit ilyen kutyás feelingbe, mert és... papucs teniszlabda, de a traktorgumi is, az is nagyon áll. És akkor ezt is szagolgattad, vagy ezt is kívántad, csak megálltatok valahol, megszagoltad. Milyen érdekes, nem? Az emberi szervezet, hogy igen, mindenki igen. Mennyire mást kíván, de hogy akkor ebben tényleg lehet valami. Igen, de én utána olvastam, tehát tényleg ilyen és vashiányos is voltam, tehát ez így terhesség után megállapítódott, tehát valami biztos van benne. És a vashiánynak köszönhetően szagolgattad te a teniszlabdát, vagy a gumipapucsot, vagy a traktorgumin? Nem tudom, így nem hoztam így összefüggésbe, de például festéket, aki kívánja, tehát én is olvastam ilyen tanulmányokat, és akkor ez való igaz, hogy valamilyen ásványi anyag, vagy nyomelem hiány, nem tudom, de én a labdát azt azóta is, tehát a traktorgumi az meg egy csúcs volt, tehát hogyha láttam egy traktort, akkor megőrültem. Milyen durva. Na jó, van, milyenek a kérdések, Jani? Hát szerintem a másodiktól kezdve egy picit nehezebbek, az első az még könnyebb. Na meglátjuk, jó? Nehezebb a harmadik, meg nagyon nehéz. Így szól az első kérdés dedikált nyakbaakasztóért. Melyik megye székhelye Pécs? Fú, várjatok. Baranya? Baranya, így van. Jó van. Nagyon jó van. Így van. Mehetünk tovább? Igen, csak izgulok egy kicsit. Nem baj, segítünk. Na, majd szólj egy kis teniszlabda. Egyél egy traktorgumit. Így szól a második kérdés dedikált Egér Alátétért. Melyik horrorfilm sorozat főgonosza egy csikos pulóveres férfi, aki a kesztyűjén pengéket visel? Az a buszos, nem? Az valamilyen iskolabusz. Így van. Az volt egy ilyen rész. Volt az nagyon gázfilm volt, de rémálom, az elmúlt. Így van. Így van. De hogy volt gázfilm, az egy olyan klasszikus. Hú, nagyon durva volt. Gyerekként az szörnyű volt. Igen. Harmadik kérdés előtt vagyunk. Megállunk, elviszed az eddigi nyereményeket, vagy menjünk neki a dedikált órának? Fú, hát én elvinném az eddigit, jó? Jó. Jól teszed, nehéz aztán a harmadik. Aztán ráugrok egy traktorgumira. Jó. Jobb, hogy megálltál, nem könnyű a harmadik. Jó, okay, Kata? Hát így érzem én is, oké. Okay. Ügyes vagy, küldjük neked akkor. Nagyon szépen köszönöm, és szuperek vagytok. Köszi, ciao. Uszi, szia. Hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. 3 perc múlva pontosan 9 óra, hírek után hívjuk Dombit, mert hogy fejlemények vannak autóügyben. Ugye tegnap elmondta, ami drága Dombing, segítséget kért tőlünk, hogy ellopták az autóját, azt a gyönyörű Toyota Prius-t, így van, tűzpiros Prius-t ugye elvittek tőle. Még hát, úgy... Dombinak szép. Ízlések és pofonok. De hogy igen, elvitték tőle, ő látta, hogy elvitték, utána dobta még az ásványvizes palackát, és végig kellett nézni, hogy az ő autóját ellopták. Komoly fejlemények vannak az ügyben, úgyhogy Dombival jövünk a hírek után. 9 óra 13 perc, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani! Szia Bali! Feri ma nincs beteg, nincs. Elkapta az a vírus, ami mindenhol kijön rajta, úgyhogy pihen, ami drága Ferink, reméljük meggyógyul. Jobbulást kívánunk neki holnap után nagyon nem is engedjük be, hogy ne fertőzzön meg minket, úgyhogy ő gyógyul. Laci után. Most ő kapta el, a stábon belül jár valami körbe. Nem állunk túl jól, mi még bírjuk. Bírjuk, de hát mi kemények vagyunk. Krupacélból van a szervezetünk, viszont a Juli elkezdett köhögni ki a szerkesztőségben. Ne, küldjük haza. Hát. Küldjük haza. Én mondtam neki egyébként. Ez nem játék. Picit. Hát ez nem bolondozás. Ez nem holmi hókamóka. Ennyi. Ez nem bolacirkusz. Hát nem, hát érted. Én nem fogunk itt ilyesmivel játszadozni, mert aztán az lesz a vége, hogy a jövő héten nem fogunk tudni majd a kitelepülésre menni, azért, mert itt körbefertőz mindenki. Miért jön be a Juli, ha beteg? Nem, nehézféle, nem is ezért mondtam, nem kell túl reagálni a dolgot, jó? Mószerolsz, ez nem baj, nekem ezt tetszik. Azonnal bemószeroltad élő adásra. Nem. Semmi, de már ittottam el antibiotikumot, leöntöttem egy vödör mésszel. és egy szúnyoghálót raktál köré, tudod, mindenhova megy vele, illetve maszkot a szájára. Kirogdestem az utcára, utána dobtam a táskáját. Figyelj, ez nem játék, ránk ezrek várnak. Így van. Jövő hétfőn nekünk föl kell vonulni Debrecenben. Üvegstúdió, ott vagyunk. Hétfő reggel, ugye a Csapó utca és a Dósa Nádor tér torkolatánál ott vagyunk. Ott nem jelentek meg egyedül. Ott nem jelentsz meg te a kis keki pulcsitban egyedül. Nem, hát. Hogy nem, mi fekszünk valahol a debreceni szállodában, és betegek vagyunk. Ráadásul ez az üvegkalitka kicsit olyan, mint egy terrárium. Mindig úgy érzem magam. Felért a hatalmas hüllő ott vonaglik mellettem minden egyes kitelepülés alkalmával, érted? Bőrlélek ez. Félje, nem, egyáltalán nem játék. És utána ugye Debrecen, nem. Miskolc, Székesfehérvár, Győr és végül Pécs is. Mindenhol ott szeretnénk lenni. Fontos.
Az M1-esen 87-es kilométernél mérnek, méghozzá Pest felől érkezőket, ezt Barack, Miró és Ati küldte nekünk. M5-ös Szeged felé a 30-as kilométernél a felüljáróról szintén mér, Ajard, Andrew vagy Andrew 69 üzeni, és az M7-esen Fehérvári pihenőnél kínál a policeman, most ment be a shopba venni valamit. Ezt Vörös Róka küldte nekünk. Köszönjük szépen. Tegnap olyan sütit értem, hogy letérzeltem tőle. Irgalmatlan finom volt, tudom, hogy érdekel, azért mondom el. Igen, ezt pont ezt akartam érzni, hogy ez kellene, hogy engem érdekeljen. Sósmogyorós, sajtos, csokoládés. A neten olvastam egy cikket, ilyen kis kézműves cukrászdákról. Mit elmentem? És igen, de utána még befaltam némi teniszlabdát, szagolgattam traktorgumit, és így nyaltam a falat is. Te ilyen sütített el? Úristen, tehát, hogy amikor azt érzed, tudod, hogy nem egy hétköznapi, idézőjelben hétköznapi cukrászdába vagy bent, hanem bementél egy olyan helyre, ahol már egy fokkal feljebb léptek. Tehát már kapsz egy kis tégebe mellé sós, mogyoros szószt, ilyen karamellás mogyoros szószt, és maga a torta egy csoda. De tényleg fantasztikus. Úgy hívják, hogy fekete mamba. Ez annyira nem eszem édességet, hogy a hideg ez nem ráz ki ettől, hogy elmeséled, hanem... Majd akkor legközelebb, amikor mesélek erről, akkor kinyitom előtt az ablakot, hogy legyen jó kereszthúzat, és lejjebb tekerem a lékon, hogy kirázzon a hideg. És akkor ez lesz a kedvenc cukid, most oda szervezel családi túrákat? Nem, nincsen. Nincsen kedvenc cukráznám. Kedvenc süteményeim, kedvenc tortáim vannak, kedvenc desszertjeim vannak. Menj már el valamilyen édesség ellenőrnek, tényleg. Most megyek. Képzeld el, hogy megyek, mert hogy az Antonia felhívott, Erős Antonia. Erős Antonia felhívott. Így van. Igen. Kár, hogy Móni otthon volt. Nem beszélhettem vele őszintén. Szia, Antonia. Ki kellett mennem a teraszra, de mindig utána nem jött Mó. Antonia. Hello. Igen? De nagyon cuki volt, mert ebben az évben is meg fogják majd rendezni a cukormentes fagylaltok viadalját. Tehát nem, bocsánat, cukormentes torták viadalát. Jó, még ennyire tudod, nem vagyok benne. Jó, hogy csak, tudod, hogy csak kinyögtem. Igen, annyira Antonia hatás alá kerültem, hogy minden. Na és zsűritag leszek majd, ilyen társadalmi zsűri. És mindezt úgy mondtam, mint a Híradóban, dagadó bicepszel, kellő szigorral, vagy kicsit búgott, cuki volt, és próbált meggyőzni, hogy gyere el. Tőlem kérte el a telefonszámodat, csak mondom. Igen. Ez egy tök jó dolog, és milyen jó, hogy egyébként odaadtad neki, mert jelezte nekem, mondtam, hogy két hétel ezelőtt kérte el tőle, és ebben semmi túlzás nincs. Azt mondja, hogy jó, hogy végre odaadta a számodat. Hát figyelj, nem adom csak úgy bárki, hogy elkérte négyszer, és még ötödször, és elkérte, láttam, hogy nagyon kell, akkor mondom, most már átküldöm. Antóniának tényleg kell a te számod. Igen, tehát egy kérése bárki meg tudja adni a te számodat. Most érted? Már ugyan tártalan János, de jövőre, hogy mert most már vége aló el, sem minden lefutott. Köszönöm meg a Balázsok, hogy lemaradtál róla. Igen, négy héttel ezelőtt szerettem volna veled beszélni. Hát bizonyítsa be bárki, aki akarja te számodat, hogy valóban akarja, nem? Én egy pajzs vagyok előtted. Egy testőr az elnök előtt, oda vetem magam a golyó elé. Nem adhatom csak úgy oda a számodat. Negyedszer kérte, láttam, hogy ez az Antónia nagyon akarja, Janit, és mondtam, hogy megadom kisbarátom telefonszámát. Elsőre nem örülök, adom meg. Annyira örülök, hogy így véded a privát szférámat. De tényleg. De végül megkapta, és akkor felhívott rám csörögés, és elmondta. De nem volt egyébként olyan szigorú. Az én ízlésem ez mértem még visszafogott is volt. Kicsit több, én több ostorcsatlogást vártam volna. Na de akkor mész tortázni. Megyek, így van. Na jó van. Oké, na, hívjuk Dombit, mert hogy Dombi tegnap bejelentkezett élőadásba hozzánk, és eltűnt autójáról panaszkodott nekünk. Ugye elmondta, hogy szörnyű módon rabolták el az ő kis autóját, vagy hogy lopták el, mert hogy ő ott állt 2 méterre az autójától, éppen szeretett volna beszállni, amikor észrevette, hogy ülnek benne. Megpróbált odalépni erélyesen, de ebben a pillanatban az ő kis Toyota Priusát beindították, és már csak arra volt energiája, ideje, lehetőség, hogy a kis ásványvizes kis palackját dühében ugye az autója után dobja. Így és van. A legkegyetlenebb dolog történt egy emberrel, ami megtörténhet, ha autólopásról van szó, hogy végignézte tulajdonképpen, hogy ellopják a saját autóját, mert hogy pont akkor startoltak el vele, amikor ő ugye odaért a saját autójához. Hátulról még látta, futott utána kicsi testével, rohant, gyűrte a métereket, szaladt, de a kis Dombi egy idő után elfáradt, és látta elmenni az autóját. Lerogyott a földre. Sírt. És kis kerek öklével az aszfaltot ütögetve zakogott, amíg nem jött ki, ez egy troli. Igen. Toporzékolt a kis lábával. Igen. Toppantott, ütötte a kis öklével a betont. Egy én oda ment, megkérdeztem, érhiszt ízel kisfiú? Hol van ilyenkor az anyukád? De az autó elment. Az autó elment. Dombi meglehetősen rossz lelkiállapotban volt. Tegnap tökéletesen érthető, az ember szereti az autóját, ragaszkodik hozzá, ráadásul... Soha nem hallottam még ilyen elkeseredetnek.
Hát egyszer akkor, amikor mit tudom én, te ugye elutaztál, és azt hitte, hogy majd meghívjuk ide, te is benne leszel, nem voltál benne, nagyon csalódott volt, kb. Igen, de hogy szegény végignézte, első autója volt, ugye, elmondta, a jogsiját frissen szerezte, és segítséget kért a hallgatóktól, segítséget kért a Morning Show hallgatóitól, hogy hát ha valaki valahol, ennek tényleg 1% volt tegnap az esélye, látja az ő kis autóját valahol leparkolva, próbálja nekünk rendszám alapján beazonosítani. És na, ahogy az már lenni szokott, ugye nem is az autó volt a legfontosabb számára, hanem azok az iratok, amik az autóban voltak, és amik általában így szokott lenni, az elrablók vagy a tolvajok számára teljesen értéktelenek. Igen. Vannak fejlemények az ügyben, itt van Dombi. Hello Dombi, jó reggel! Figyelj a hangját! Hello, jó reggel! Itt örülök a kislábaimnak. Olyan szépen méltattátok a kis testrészeimet, mint valamilyen popneveldéskár. A kicsi apró kis lábacskáiddal ugrabugrász vezítláv, és a pici apró öklöddel a levegőbe csapsz? Én féltem, hogy a többi rész is sorra kerül. Nem. Kihangosítón vagyunk, Domi? Nem. Jajam, csak olyan kis vízhangos egy kicsit. Budin vagy? Nem. Új telefon? A régit nem küldték vissza? De ez a sajátom, az itt volt a zsebemben. Jó, próbálok, kicsit olyan vízhangos vagy. Na, Dombikám, ugye tegnap beszéltünk, elkeseredve hívtál minket, próbáltunk segíteni, azóta nagyon komoly fejlemények vannak, mesélj. Hát a legkomolyabb fejlemény, ami csak történt egy autó eltűnés ügybe, az, hogy az autó megkerült. Tehát a, mint a rejtő regényben, tudod, az elveszett cirkáló egyszer csak megkerült cirkáló lett. Forró nyomon voltunk abszolút végig. Tehát az az egy volt a nagy segítség szerintem az elején, hogy még láttam, hogy elviszik, és abban a pillanatban hívtam a rendőrséget. Na most ők ugye nem találták meg, de egy valamit még szeretnék tisztázni, ugye sokan írták az oldalamra, hogy azért lett meg a kocsi csak, mert hogy mit tudom én valamennyire ismert vagyok. Azért mondjátok már, hogy ilyen egyébként is meg volt beszélve, hogy lett volna egy ilyen telefonos interjúnk teljesen másik dalnap, igaz? Egyébként így van, csak azzal megcsúsztunk, viszont mondtad, hogy így van. Igen, és szóltatok, hogy azt akkor mi is csináljuk meg, és akkor mivel én ott voltam telefon közelben, így eszembe jutott, de utólag is mondom, hogy tehát nem jutott volna csak úgy eszembe, hogy betelefonáljak, hát én is ugyanolyan ebben vagyok, mint bárki más, tehát lett volna dolgom a Morning Show-ba reggel, na, elkeseredettségemben bemondtam, és egy középiskolás csoport, mentek állatkertbe, így testületileg, és már abban házi vezettem a kívánság műsort, amikor írt nekem egy SMS-t, hogy egy Zoli nevű srác látta a kocsidat, és ott van egy telefonszám, és hívjam fel. Felhívtam ezt a Zolit, azt mondta, hogy látta a kocsit, és az állatkertnél találkoztunk. Úgy mentünk oda együtt gyalog, hogy ne látásítok, figyelik a kocsit, és pillanatokat el lehet vele onnan tűnni. Az a lényeg, hogy oda szambogtunk a kis lábaimmal, amikor megláttam, hogy az én kocsim, nem is hittem el. Konkrétan ahonnan elvitték, legfeljebb egy 2-3 kilométerre. De erről tegnap beszéltünk, hogy járd végig a környező utcákat, nyilván 2-3 kilométer azért sok, mert hogy általában azt csinálják, hogy ugye pihentetik egy pár napig, és valahol ott leparkolnak vele. Ezt sok hallgató írta nekünk, hogy ez egy bevett szokás. Igen, azt mondták, aztán végül is volt egy elég hosszú helyszínelés, tehát ilyen aranyos kis magyar MCI, ezt nagyon bírom, tehát nem pont olyan, mint az amerikai filmekben. Hát egy srác kevergette a gipszet, és ugyanúgy a másik kezében meg fújt a grafitpor. Nagyon ügyes volt. Na az elég, hogy engem is kitanítottak ki mindenről, hogy mit csinálnak. Tehát amikor a tolvaj ellopja a kocsit, amikor már elkezdenek rádióba beszélni a rendőrök, tehát ahogy úgy mondják forgalmazni, akkor már nekik nem szerencsés az, hogy ők mozgásban vannak. Tehát nem is dugják el. Igazából pár utcával arrébb lemennek, és azért szokták ott hagyni 2-3 napig, hogy ezzel tesztelik, hogy van-e benne nyomkövető. Uh-huh. Mert ha van benne, akkor az emberek elmennek érte. Ha nincs benne, akkor ott hagyják. Na most az egészben annyi lehet Zolit még gyorsan elmondanám, hogy végülis a két srác megtalálta, én nem hittem el, óriási. Ez egy nagyon ügyesen kiválasztott hely volt amúgy. A Kacsó-Pongrác úti felüljáró alatt. Tehát igaz, hogy vannak ott házak meg parkoló, de csak úgy véletlen nem jár ott senki. Az egy ilyen zsákutca-szerű dolog, igen. Igen. Az egy zsákutca, föntről nem lehet látni a kocsit. Amúgy gyönyörűen a sor legvégére, a lehető legfeltűnőbb módon volt oda téve. Pont ezért nem volt gyanús. Beállt a legnagyobb sárkellős közepére, helyszínen ők nagy örömére. Úgyhogy És az a csoport hallgatott minket, és ez alapján az iskolás csoport hallották reggel, hogy te keresed az autódat, ők mentek pontosan állatkertbe, és beazonosították? Pontosan, hallgatták a Morning Show közben telefonon. De jó. És bizony, hát ez, ha ez nincs, akkor nincs a kocsi sem, ez egyértelmű. És nagyon megörültem, megvártuk együtt a rendőröket, ők még nagyon soká jöttek ki, de biztos sok fele kellett menniük. Az a lényeg, hogy
hogy ezek a két srácok innentől is nagyon köszönöm ezúton is, hát ők igazi hírók. Hát gondolj bele, egykor tűnt el a kocsi, és 11 óra után én már ott voltam, 12-kor ott voltam, és megvolt. A sár oda volt száradva a keréket, tehát látszott, hogy még aznap este letették oda gyönyörűen. Egy-egyben, mint aki jól végezte dolgát. Zolit és a haverját én meg is utalmaztam egy kis lóvéval, használják egészséggel, ez a minimum, és hát nagyon szépen köszönöm nekik, elsősorban meg hát a Morning Show-nak, meg az egész kasztatemnek, mert hát azért Abaházi Csabával bekapcsolódott a teljes műsorfolyam. Hát bizony, és én már egy picit már, hogy nem kérdeztük meg, hogy mennyit ér meg neked, ha megtaláljuk a kocsit. Igen, váltságdíjat kellett volna. Megjutalmazott téged is, Jani, a kis... Jó, nem, csak kérlek, de hozzá, hogy a kis kezeket belőle, meg a kis kezeidbe. Figyelj, képzeld el egyébként, az egyik autószég annyira jó fej volt, hogy tegnap hallotta az adást, és felajánlottak neked egy autót közben fél évre, hogy azt használd, de hát ez ugye nyilván érvényét vesztette. Ma ezzel akartunk téged meglepni, hogy elmondjuk, hogy oké, szegénynek eltűnt az autót, bárcsak mindenkinek tudnánk egyet adni, akinek eltűnik az autója, de hogy van egy kis meglepink, fél évre kapsz egy autót, ami megoldod az autópótlást. Hát annyira jól esett, amikor engem is felhívott a cég képviselője, és utána is felhívott, amikor meglepte, és azt mondta, hogy oké, hogy most már ez így megkerült, de hogy attól szívesen adnánk egy tesztautót kipróbálásra egy rövidebb időre, és ez egy olyan gyönyörű felajánlás volt, mert nekem olyan jó esett, hogy el fogom fogadni, és kipróbálok egy más autót, és nekem még, ugye hát én most kezdtem ezt az egészet. Tehát, persze, hát inkább azt lopják el, megértem. Így van, tedd a tiédet garázsba, aztán azt inkább adjuk. A sajátod nagyon kapós mostanában. Igen, rögtön meg fogják tudni, melyik a saját. Teljesen hátra van tolva az ülés, és fel van emelve egész a tetejéig. Figyelj, de ez azért jó, mert többet egy Toyota Priushoz senki nem mer majd hozzányúlni. Nem. Tehát, hogy egy piros Prius, ha lát most egy rabló, az tudja, hogy ez ritka autó, piros is, Prius is, ez a dombi, ez nem nyúlunk. Most lesz dolga az autófényezőknek. A rendőrségtől tegnap este már hívtak, hogy tegyek már valami közleményt, hogy meglett a kocsi, mert hogy folyamatosan jönnek a bejelentések. Továbbra is. Tehát már ilyen szellem Priusokat is láttak a fővárosban. És az a legdurvább, hogy a bérelt garázsom, ami jóval arrébb van, én oda bepakoltam ezt este, amikor megkaptam és átvettem hivatalosan a kocsit. Mindenkinek gyanús lettem, és abból a társaságból is jelentettek többen. Tehát ez nagyon jó, mert innen látszik, hogy mennyire figyelünk egymásra. Csak mondanám annak a társasházi tényleg, lakosságnak, hogy azzal tényleg én álltam be, tehát tényleg ott van a kocsi, de az most már hivatalosan van ott. Tehát nem oda rakta a tolva, igen. Figyelj, nem lenne jó, ha tennél bele egy normális ilyen lopásgátló rendszer? Tudok neked jót mondani. Csak trélerre tudják elvinni. Elméletileg volt benne, de a szervízes, aki tegnap oda kijött hozzánk segíteni, hogyha esetleg nem tudnánk beindítani, de be lehetett rögtön, mert a hackerek elvitték a saját kis kütyűjüket, tehát visszakapcsoltak mindent, tehát az én rendes immobilizerem működött utána. Persze ez mind folyamatban van természetesen, hát ebből óriásit tanultunk. Egyébként meg reklám ide vagy adott, tehát nincs ellophatatlan autó, tehát erre mindenki figyeljen oda. A másik ugye a nagyon nagy butaságom az, hogy a táskámat benne hagytam. Na most továbbra is azt elvitték magukkal. Teljesen érthetetlen módon a kesztyűtartóban ott maradt a jogosítvány, a forgalmi, ott maradtak az ilyen jobbfajta cipőim, meg mindenféle cucc, amit én elvittem volna. És az nagyon vicces, hogy a rossz könyvemet elvitték a kocsiból. Tehát nem tudom. Milyen könyvedet? Tudod, az én könyvemet, amit Kormos Anettel írtunk, tehát nem reklámnak számít, ja. aranyos, hogy elvitte magával. Hát nem, hát biztos billegett egy szék, aztán be akarta rakni alá. Nem? Biztos, hogy diplomájával támasztott. Figyelj, voltak, a táskám esetleg voltak már kidolgozott anyagai, de új anyagok, nem lehet, hogy a kis Ádám nyúlta le? Tudjuk, nem hogy ő szereti ilyet csinálni. Nem hiszem, hogy kollégának volna, hogy a rendőrök így kezdték a kiallgatást, hogy biztos, hogy nem sódaklubos átverésről van szó. Hát nem. Azért remélem, hogy egyik kollega sem ment volna ilyen messzire. Tényleg, hogyha valaki megtalálja egy kukába, na jó, azért most már ne legyél tehetetlen. Tehát kicsit kezdem a számára. Két tényleg, autót még, mit akarsz? Visszaszereztük az autódat, egy egész ország kereste, mert mindenki a Morning Show-t hallgatja. Megtaláljuk neked, visszaadjuk, szponzorautót szerezünk, és még a nyomorúságos laptopodat is találjuk meg. Hát tényleg ne legyél szemtelen. Ez már tényleg olyan apró betűs volt, hogy tényleg a szívem repes, a kis ökleim a levegőbe. Csapkodsz a kis kezeidek. Ugrabugrász ilyen 10 centire a földtől, hogy hurrá, hurrá. Otto király a rajzfilmben. Igen, mint egy ilyen román puttó. Igen, Mátyás a házi manó. Az
neked is megvan? Akinek tényleg a fejéből nőtt ki a keze. Pont. Mátyás Ázsi Manó, megvan? A legnagyobb mese volt. Legnagyobb. Az egy, nem is tudom, mi az eredeti címe, ne keressetek rá YouTube-on. Az úgy leépít, mint egy ilyen komplet Mónika Show ismétlés a Prisma TV-n. Döbbenet. Figyelj, az, hogy én azért lettem ilyen, én azon szocializálódtam. Tehát nekem Mátyás Ázsi Manó összes része megvolt. Én nem tudom miért. 4 évesen nagyon szerettem, nem lehetett elrángatni a tévéről, de hát érthető. Ez sok mindent megmagyarázza. Igen, azt gondolom, hogy ez neurotiki személyiségemre, kicsit bipoláris lényemre, ez abszolút egyfajta magyarázat, a Mátyás a Ázsi Manó. Tehát, hogy nem kell mást mondani. Az egy nagyon durva trip egyébként, most nézem. Nagyon durva, tényleg. Nagyon aranyos hozzászólást találtam, az egyik bulvár újság lehozta ezt a cikket, hogy megvett a kocsit. Egy kedves aranyos, nagyon tetszett, ezt csak elmondom rövid, valami no-name felhasználó, persze, akkor mindenki Spartacus 835, tehát így szoktak indítani, hogy a reggel is csonkazbandis műsor óta utálom ezt a dombovárit, kár, hogy meglesz a kocsia. De legalább őszinte. Igen. Nem, jó ez a történet, szóval ilyet is kell hallani, tényleg, tök pozitív, meg ez olyan ritkán van, hogy legalább egyszer valakinek megvan az autója, ez olyan jó. Szó szerint, és szerintem KSZ-el szerintem, és itt nem erről van szó, hogy mivel foglalkozott, meg lehet, hogy 2-5-ben ismernek engem, mert ugye ott a rengeteg üzenet, hogy Kovács Pisti autóját megtalálták. Nem, de Kovács Pisti nem is pattogott éjjel egytől, nem maradt ki egy éjszakája, tehát minden létezőkövet megmozgattunk, az a helyzet. Na most ez a kis ember viadala igazából a hackerekkel szemben, meg az autótolvajokkal szemben. Eleve azt is nehéz elfogadni, hogy az értékeinket félteni kell. Tehát az ember nehezen fogadja azt, hogy egyáltalán ez vele megtörténhet. Igen. Ingyen fellépés lesz a Teve utcában? Pontosan minden nap fellépésre. Olvasom a kommenteket pont az egyik bulvár újságnak. Dombovári szerintem a rádiós kollégái segítségének köszönheti kocsi a megtalálását, és a rádióhallgatóknak, a tolvajok vagy hallgatták, vagy menet közben kaptak fülest, hogy a rádióban ismertették a rendszámot, a kocsi színét, típusát. A kiszemelt autó tuti megrendelés volt rá, ezért hagyták el gyorsan. Valakinek a hibrid alkatrész kellett. Úgyhogy az autót továbbra is célpont lesz, írja egy kommentelő ebben az újságban. Miért a hibrid alkatrész? Igen, én is olvastam, hogy ezt mindenképpen fogják kopni, hogy adjam el. Tehát akkor ennyivel a következő, amit vártok. Megvan a komment. Én rühellem ezt a gyereket. Kár, hogy meglett a kocsia. Itt van. Csupa jó indulat. Hát nem, innen látják legalább, hogy tényleg nincsen moderálva. Tehát így igazi, ettől valós az élet, ettől reprezentál. Igen. Jó, a lényeg, hogy megvan, örülünk, ez tök jó. Az is, és természetesen köszönöm nektek, az összes hallgatónak, és hát aznak a két srácnak, aki. Mert ott csak véletlen lehetett járni, az a helyzet. Tehát ez a véletlenek összjátéka, ez tudományos értelemben egy akkora máka, ami szerintem tudni nem lesz nekem még egyszer az életben. Én is nagyon vigyázok. Ja, és ez nagyon, nagyon érdekes, ez vicces, hogy itt az Oktogon környékén, itt a Terész körút oldalán, itt mindig fullos a parkoló, tehát napközben se talált fizetős helyet se. Ennek durván híre ment, este erre jöttem, a Király utcáig, a kanyarodósáig egy büdös autó nem volt itt, tehát teljesen kiürült. Egyfajta teretrendezést is csináltunk. Tök jó. Ezzel. De jó. Senki nem meri parkolni. Na, majd ha tudjuk, hogy másnap hol fogunk felbukkolni autóval, akkor bedobunk oda egy ottlopnak autókat, dumát, és akkor rögtön kiről a környék. Na, de ez tök jó. Zotya írja nekünk, Zoli meg a haverja jól kijött a buliból, megúszták a lopásért, a büntit, és még lóvét is kaptak. Mekkora? Inkább jelentették, fölvették a lóvét tőled, azt így rögnek a markukba. Na, de mindegy, ez a lényeg, hogy minden jónak jó a vége, és hát a kis tested még mindig a remeg és verítékezik az örömtől bent a kis szobába, és kezeiddel csapkozzak, és lábaiddal topogsz. De most már nyugodj meg. Fogulj fel, hogy az én testem az akkora, mint Kozsó szíve, hogy mindenkinek jut belőle. Dobikám, vigyázz magadra, örülünk, hogy segíthettünk. Még egyszer nagyon szépen köszönöm nektek, a kedves hallgatóknak, Zolinak és mindenkinek, aki támogatott ebben. Vigyázzatok az értékeitekre. Köszönöm szépen. Vigyázz magadra, ciao. Hello, Dombovár Istvánnak, köszönjük szépen. Egyem a kis szívét. Hát, nem olyan kicsi az. Hát igen, konkrétan akkor, mint egy rohadt nagy medúza. Gyerekek, ez a tanulság. Aki a hallgatóinkkal kezd ki, velünk kezd ki. Ennyi. Aki bántja a hallgatónkat, minket bánt. Tudjátok, hol a határ? De tényleg, Dominak most ismét van Priusza. Ez az egy rossz hír a történetben, nem? Ennyi. Ugye? Éppen, hogy törölték volna a Priuszát, most újra Priusza van. Ez egy szörnyű dolog. Ne, hihetetlen. De figyelj, gyakorlatilag érted, 100%-ban nőtt a flottája. Az autóflottája gyakorlatilag egy nap lefordulása. De Rakkos már azért begyűjtötte a szponzorautót. Hát igen. Ez ügyesen csinál. Jó, azért adjátok ide egy hónapra. Nem sokat tud az autókról, de már hallott az amortizációról. Igen. 4 perccel elmúlt, 9:30, mindjárt jövünk a nap legjobb pillanataival. 3:40 lesz pontosan 3 perc múlva. Hello mindenkinek. Jó reggelt. Drága Morning Show hallgatók, itt vagyunk. Nem elfelejteni, hogy jövő héten országjáró turnéra indulunk. Debrecenben kezdünk majd május 12-én.
a Csapó utca és a Dósanádor tér torkolatánál állítjuk föl ugye az üvegstúdiót, aztán Miskolc, Székesfehérvár, Győr és Pécs, egyhetes a turné, rengeteg KP-t lehet majd nyerni, játékokban lehet részt venni, ajándékokkal készülünk, nagyon jó hangulatú kitelepülések szoktak ezek lenni, úgyhogy jövő héten hétfőn Debrecenbe megyünk, jöjjön mindenki, aki szeretne ott lenni, aki szeretne nyerni, aki szeretne ajándékokat kapni, és sok-sok pénzt hazavinni. Május 12-e Debrecen, jövő hét hétfő, ott indul a turnénk. Így van, ezért mindent meg is teszünk. A biztonság kedvéért elégettem Juli összes ruháját, és hazazavartam mesztelenül. Ebben könyörtelenül szigorú vagyok. Egyrészt a mesztelenül hazazavarásban, de tényleg betegen nem jöhet be senki. Nem. Itt emberéletekkel játszunk. Tömegek szórakoztatása a tét. Ez nem játék. Te szépen mondtad. És hát az embereknek szükségük van ránk, ugye? Hát igen. Nagyon. Ne ebben nem vagyok biztos. Nem mindig, és nem túl hosszú. Igen. Keresztül, nem, de azért pont 4 órában. Tovább biztos nem. Így van. A gyorsajtókat mérnek az M1-esen Hegyeshalom irányában a 154-es kilométernél. Ezt Ani küldte nekünk. Köszönjük szépen. Megkaptam az ajándékcsomagot. Nagyon örülök neki. Drágák vagytok. Téten a kukorica csárdánál... Drágák vagyunk. Miért utánvételes volt? Nem, hogy cukik vagyunk így, ja. Tehát, hogy köszöni. Téten a kukorica csárdánál Győr felé Trafifehér Seatból tartsátok az 50 km per órát, mert ott is nagy dugó van. A 86-os útépítésnél egy terhes nő eszi a murvát. Gatteros küldte nekünk, köszönjük szépen. Én meg fogom kóstolni valamelyiket. Mindenképpen. Na most, vagy penészt szagolgatok, vagy falat nyalok, vagy sarat teszek, de valamelyiket meg fogom kóstolni. Mindenképpen nézd meg. És holnap beszámolok róla, jó? Vagy jó. Nem jövök. Igen, vagy te is kidőlsz. Akkor végre megvalósíthatnám a Balázs egyedül. Aha. De szeretném, egyszer csinálni egy 4 órát. Hallgató részt szerintem, hogy 40 percen keresztül kb. De ebbe bele vannak számolva a hírek is, és a reklám. Elkapcsolási blokk. Faktor lenne, egyedül lennék szerintem? Szerintem zsibasztó lenne egy idő után. Rohadjál meg. Nem, hát figyelj, a morning show azért az jellemző, hogy mindegyik műsor kicsit más hangulatú. Van, amikor komolyabbak vagyunk, van, amikor az egész vicces, van, amikor egy kicsit másfajta. A tegnapi adás is tök jó volt ezzel a kicsit spirituálisabb témával. Egyedül lennék, ez egy ilyen kicsit beszélgetősebb, kicsit más típusú műsor lenne, mint amikor hárman vagyunk. Én szeretném, lehet, hogy most keverek valamit a teádba. De lehet, hogy a, tehát ez a sáv nem annyira, lehet, hogy egy ilyen esti sávval például tök jó lenne, csak az a baj, hogy hosszú távon ez se biztos, hogy működik. Hát annak idején az apukám világ is tök jó volt, aztán. Na jó van. Átlátod. Most megint. Majd én megyek értekezletre. De azért mondom. Jó leszek én már akkor, amikor. Én még mindig ott ülök. Amikor te durcás arcokat fogsz nézegetni. Na, mutatjuk a nap legjobb pillanatait, hogy miről is volt szó. Hörcsögöket simogattunk, mert állítólag az állatok megérzik, hogy kinek a kisugárzása jó, és elvileg a hörcsög, ha a kezedbe veszed, és jó a kisugárzás, hogy nyugodt vagy, jók az agyi hullámaid, jók a rezgéseid, a hörcsög elalszik a kezedben. Nem árulok el nagy titkot, ez effektíve nem sikerült. Nem, tehát annyira nem. Reménytelen volt ez a kísérlet, hogy itt nem is láttam még, mennyire viszont, reménytelen. Viszont akkora hörcsögheréket láttunk, amekkorát szerintem még senki sose sehol. Így van. Főleg nem egy nőstény alatt. Picit fura is, igen. Felhívtuk Vikit, akit megbüntetett a Kaller, ő már csak így hívta, mert hogy ha egy hallgatók bajban van, akkor mi hívjuk, telefonálunk neki, próbálunk segíteni. Aztán meghallgattuk a sztoriát, és rájöttünk, hogy nem biztos, hogy azért 100%-ban igaza van, de ezt döntsétek el ti, megmutatjuk, hogy mi történt velünk ma reggel. Várjál itt, valami nem stimmel a BKV érvelésében, és azt is elmondom, hogy mi. Én 2009-ben megveszek egy jegyet 200 forintért. Ugye? Igen. Ő azt mondja most, ahogy ugye mondta a Vikinek is, hogy nem, megbüntetlek téged, mert ez a jegy lejárt. Kérdezem én, ha én mondjuk 2009-ben megvettem azt a jegyet 200 forintért, de nem használtam föl, akkor a 200 forintom a BKV-nál van, ami azt jelenti, hogy a BKV kamatoztatta az én pénzemet. Tehát ők használják az én pénzemet, de én nem használtam föl a jegyet. Na de ezt... Majd engem megbüntetnek, hogy vegyek egy idei jegyet, akkor ők adják vissza a 200 forintot. De vagy a kamatokat, amivel ők megpörgették az én 200 forintomat. Ez nem stimmel. Hát ők elköltötték az én 200 forintomat, én viszont nem használhatom el a jegyet. De várjál már, hogy hát most, hogy elmész egy múzeumba, veszel egy jegyet, aztán meggondolod magad, mégsem mész be, és 5 év múlva visszamész, és azt mondod neki, jó napot kívánok, itt van egy jegy. Elnézést, bocsánat, de hogy ez 5 évvel ezelőtti ilyen. Na jó. Azóta már változtak a dolgok, de nézze, tudja mi, jöjjön be. Várjál, na jó, csak azért ők használták a pénzt addig. Hát hány ember nem használja el a jegyét? Az mindben marad a BKV-nál. Hát azért az ott egy tőkét képez. És utána még engem büntetnek meg. De figyelj, hát akkor legalább ne büntessenek meg. Ha én nem megyek fel az autópályára, de előtte megvettem az éves autópálya matricát, akkor majd évvégén visszakérhetem? Arányosan? Nem. Vagy használhatom azt a következőbe?
Micsoda egy rohadt igazságtalan világ ez. Na de várjál, hát a te autópálya matricádban ugye effektíve ott van, hogy használtod vagy nem használtod, igen, az a te döntésed. De én nem használtam el a jegyemet egyáltalán. Na de bocsánat, hogy közbeszólok, volt egy olyan jogszabály, hogy idén március 31-ig, ha bevitted a lejártat, adtak egy újat helyette. Uh-huh. Érted? És ez hova, ez rajta van a jegyen? Ez bizony, nem a jegyen, a BKV honlapon is rengeteg, aha, helyen hirdették. Aha. Rengetegen, uh-huh, tehát sajnos a jogszabály az, hogy nem tudja. Ki vagy te? Vitézi felesége? Vagy ki járunk. Hát mit gondolsz, miért van adásban? Ki vagy te, törzsutas? Mr. BKV? Igen. Vagy Miss BKV? Hát ahogy ugye bekerül a másik barátom, így került be a Vitéz is. Igen. Repülőjegyeket bármikor felhasználhatsz például, ha veszel egy járatra? Jó van, csak megpróbáltam érvelni. Most azért, mert ha ellen... Mondjuk, átfoglalhatod, tessék. Na most egy olyan érvet vettél elő, amit mi porázóztunk. Pénzért. Hát az már más kérdés, hogy pénzért foglalhatod. Attól nem lesz fix a helyed, Zsül, hogyha benyalsz neki manduláját. Nem. Tényleg. Csak... Jó, fogják kezet a sarkakatával, mert ő is Miss BKV. Oké, te meg a barátod, ami meg ott a nyaller a csíkosban. Hello, Csabi, jó reggel. Jó reggel. Tavaly vettem egy kenyeret, de nem ettem meg. Igen? Aha. Jó, nem egészen. A péktől kérd vissza az árat, megtősdészte a pénzedet. Igen, persze. Köszönöm szépen. Jól van, hát most azért meg kellett próbálnom megvédeni a mi hallgatónkat. Jó, meg, nem volt mondjuk... egészen 100%-os az érvelésem, de azért nyomokban tartalmazott igazságot, nem? Meg Viki mondjuk egy speciálisabb eset volt. De rá van írva egyébként a jegyre, hogy meddig érvényes? Nincs. Nincs. Köszönöm, Zsül. Nincs. Kezdett túllépni a hatáskörödben, Zsül. Köszönöm neked, Zsül. Köszönöm. Itt az igazság. Rá van írva? Nincs rá írva. Minden nap böngészem át ott a jegypénztárnál, hogy mi van kiírva apró betűvel. Mielőtt felszállsz az okos telefonoddal, megnézed, hogy az nálad lévő jegy az érvényese vagy sem. Jó, egyébként nyilván irányos, tehát 2009-es jeggyel utazni persze, nem akarom Vikit védeni. Ennyi, meg úgyis happy-ed volt a történet végén, hiszen meghúztál. A másik, hogy ennyi. Az pedig mindenféleképpen jó. Na, hívjuk gyorsan a nap hallgatóját, aki ha mondja, hogy morning show, ővé az ajándékcsomag. Jaj. Átjátszottam. Anna, csak közben mondom, mert írek, na megszólalt Kallerné. Morning show? Az bizony! Jó reggel! Hello, sziasztok! Hello! Ugye arról beszélgetünk ma reggel, hogy mit kívánnak a terhes nők, és egészen megdöbbentő dolgokat írtak, mondtak, tényleg, hogy mit esznek, mit szagolnak, döbbenet. Nem írtad alá, hogy hívnak? Attila vagyok. Attila, te azt írtad nekünk. Sziasztok, rájöttem, mi lett az M1, M7-es bevezetőjén a szoborral. Valaki megette az ostyapenkót. Mert hogy ugye van, aki vasat kívánt, gumit szagolgatott, penészt evett, falat kapart. Egészen megdöbbentő SMS-ek jöttek. Úgyhogy ezzel telettél a nap hallgatója. Ó, nagyon szépen köszönöm, nagyon örülök neki. Gratulálunk. Jó? Köszönöm. Küldjük neked az ajándékcsomagot. Köszönöm szépen. Ciao, ugye. Hello. Na mi van, böngészted a jegyedet? Figyelj, tessék, itt van rajta. Und hemetro linest heticket, must be validated before, test heart of the trip. Ez jelentheti azt, amit. Mert ezt nem ér. Hallod, Rigó utca középfok. Hülye vagy. Innen oda. Hagyd a francba a mai napodat. Emelt szintű középfok. Érettségit akarok letenni most. Told el még egyszer. Und hemetro linest heticket, must be validated before, test heart of the trip. Ja, van még valami. Onot herve hitzles, immediately after boarding. Na, tessék. A óriás. Szörfözés után, azt hiszem, az ilyen. Így van. És erre egy kis Iron Maiden number of the beast? Ball to you, able, and see. For a devil, some is the beast, for a half, because you know, is the time short. Reckon number of the beast, or the is a human number, it's number, it's 666. De jó vagy. Estébi. Óriási. Hát ez figyelj, ez most. Listening ötös, tehát azonnal teszt ötös, tehát megvagy. Ha holnap ilyenkor nem vagyok, még vizsgázok. Csabiká, mi újság? A Vikin nagyon jól mulattam egyébként, tehát a BKV is Kaller. Nagyon cuki volt. Mondtad neki Kaller, mondjad Kaller. Ahogy ő nevetett, bárhogy indul a reggel. Ugye? Minden reggel hívjátok fel, csak mondjatok egy viccet neki, vagy valami, hadd nevessen. Imádom az ilyen hallgató, akik egy jó ízűen tudnak nevetni, tehát ez tényleg jó hallani. És meséljen nekünk a tömegközlekedés hőskoráról megint. Mi volt, amikor még lovagat fogtak a vonat? Mondjuk tényleg mondtatok neki poénokat. Á, jó, hát vannak hibáink. Igen, de egyik, hogy viccesek vagyunk. Csabikám, nem egy lesznek? Képzeljétek el, John Martint hozom, aki pár napja beszélgettünk arról, hogy használják a DJ-k a nagyon jó hangokat. John Martin egy svéd fiatalember, dalszerző és énekes,
Őrület. És a Swedish House Mafiában hallhattuk a hangját, ugye játszottuk nagyon sokáig itt a Class FM-en is lehetett hallani a Save the World-ot, vagy a Don't You Worry Child című. De többet dalokat játszottuk, mint a Hollywood-ot? Örvényes? Szerintem igen. És hát jobban is énekel szerintem John Martin, mint a Trócsányi Gergő. És a John Martinnak most már saját jogon is van egy újdonsága, ez egy saját lemezről van, az Anywhere for You című. Nagyon, én imádom a hangját, nem az a stílus, amit mi a Janival nagyon imádunk, de a hangja az kiváló. Jó. Tök jó, meghallgatjuk. Mindenképp. 555-55-00 ez a telefonszám, Csabitól itt tudtok dalt kérni, jó, mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Sziasztok! Csau, csau.